Sziasztok! Jó reggelt! Nincs igényünk már. Ma szeretnénk együtt megkeresni a Mózes 5. könyvét. Bocsánat, Negyedik. Mózes 4. könyve. 21장. Mózes 4. könyve 21. fejezet, 4. versétől felolvasom. Mózes 4. könyve 21. fejezet, 4. versen. És elindulának a Hor hegyétől a Veres tengerhez vívő úton, hogy megkerüljék Edom földét, és a népnek lelke megkeseredék útközben. És szól a nép Isten ellen és Mózes ellen, miért hoztatok fel minket Egyiptomból, hogy meghalljunk-e pusztában, mert nincsen kenyér, víz sincsen, és egy hitvány eledert utálja a mi lelkünk. 9. versig fogom felolvasni. Bocsátta azért az Úr a népre tüzes kígyókat, és megmardossák a népet, és sokan meghalának Izrael népéből. Akkor mén a nép Mózeshez, és mondának: vétkeztünk, mert szólottuk az Úr ellen, és te ellenet. Imádkozzál az Úrhoz, hogy vigye el rólunk a kígyókat, és imádkozzék a Mózes a népért. És mondta az Úr Mózesnek: csinálj magadnak tüzes kígyót, és tűz fel az Póznára. És ha valaki megmaradtatik, és feltekint arra, életben maradjon. Csinálja azért Mózes rézkígyót, és feltűzi az Póznára, és lőn, hogyha a kígyó valakit megmarvala, és az feltekinte, a rézkígyóra életben marad. Ezt az igerészt mindenki nagyon jól ismeri. Ezért nem is fogom ugye külön most magyarázatot tenni. 여기 이 말씀 속에 지금 이스라엘 백성들이 원망하고 불평하고 있는데 Itt ugye az igerészben láthatjuk, hogy az Izrael nép ugye zúgolódik, panaszkodik. 이제 그 이유가 뭐였습니까? És mi volt annak az oka, 왜 지금 원망하고 불평을 했죠? hogy miért zúgolódik és panaszkodik? 그 여기 이제 이제 4절에 보면 그 이유를 딱 한글로 했는데 길로 인하여서 마음이 상했다 그랬습니다. Itt a 4. versben ugye egy szóban kifejezi, hogy 4절에 길로 인하여 마음이 és a népnek lelke megkeseredik útközben. 이제 길 때문에 Vagyis az út miatt, ahol haladtak, az út miatt. 그 길이 이제 이스라엘 백성들 마음에 너무 안 들었다는 거예요. És ez az út, ahol ők jártak, nagyon nem tetszett az Izrael népnek. 왜냐하면 너무 힘들었어요. Miért? Mert nagyon nehéz volt. 그리고 막 문제도 많았고. Nagyon sok problémák voltak útközben. 그리고 막 어려움도 더 많고. És nagyon sok nehézségek voltak. 그러니까 이제 이 백성들이 처음에 막 참았겠죠. Ezért az elején ugye az Izrael nép próbálta bírni, 좀 어렵고 뭐 힘들고 문제가 있어도. hogyha egy kis ugye, probléma is van, akkor is próbálták ugye kibírni. 그렇지만 이제 참은 거예요. De akkor is próbálta bírni. 근데 이제 그게 해결이 잘 안 되고 계속 이어지니까 De mivel nem oldódik meg, hanem folyamatosan ez ugye tovább tartott, 이제 폭발한 거죠. ezért így feldurrantak, mondhatni. 그래서 이제 원망 불평하기 시작해요. És akkor elkezdtek zúgolódni, panaszkodni. 자 여기 이제 이스라엘 백성들이 이 길이 너무 험하고 어려워서 Az Izrael népnek ez az út nagyon keserves és nagyon nehéz volt, 원망하고 불평하게 했다. és ezért elkezdtek zúgolódni, panaszkodni. 여러분은 원망하고 불평할 때 없습니까? Önök nem szoktak zúgolódni, panaszkodni? 항상 감사합니까? Vagy mindenkor szüntelen hálásak? 항상 기뻐합니까? Mindig örülnek? 그 성경에 기록된 대로 Ahogyan a Biblia írja? 항상 기뻐하라. Mindenkor örüljetek, 또 범사에 감사하라. mindenben adjatok hálát. 여러분 그렇게 합니까? Önök így is teszik? 그렇게 못하죠. Ugye nem tudjuk. 자, 그 우리가 원망하고 불평할 때 있잖아요. Ugye van, amikor zúgolódunk, panaszkodunk. 여러분 한번 생각해 보십시오. Csak akkor gondoljunk el, 언제 원망하고 불평하냐? mikor is szoktam én panaszkodni és zúgolódni? 자, 이럴 때죠. Ugye ilyenkor, ugye? 이스라엘 백성들하고 같잖아요. Az Izrael néppel nagyon hasonlóak vagyunk. 자, 이들도 불평하고 원망한 이유가 있어요. Nekik is megvolt az okuk, ami miatt zúgolódtak, panaszkodtak. 아무 이유 없이 원망하고 불평한 거는 아니란 말이에요. Nem csak úgy zúgolódtak és panaszkodtak. 자, 그럼 우리가 원망하고 불평할 때도 이유가 있어요. Nekünk is, amikor zúgolódunk, panaszkodunk, ugye megvan az oka. 근데 그 이유하고 여 사람들 이유하고 거의 같은 거죠. De az az oka, saját okunk, meg az Izrael népnek az oka hasonló. 뭐 똑같은
같은 것 때문에 불평 원망한 건 아니지만 그 이제 마음이 흘러가는 건 똑같단 말입니다. Nem ugyanamiatt a téma miatt zúgolódtunk, de a szívnek a folyása ugyanolyan. 자, 그 원망하고 불평하는 어떤 그런 모습들이. Az a szívnek az állapota, ami miatt ugye zúgolódik és 자, panaszkodik. 근데 이 길을 지금 누가 인도하고 있습니까? De ezt az utat ki is vezeti? 이제 앞에는 물론 모세가 가고 있습니다. Így van, az elején Mózes halad, 모세가 자기 마음대로 간 게 아니고 és a Mózes nem csak úgy maga módja szerint járkált, 그 모세 앞에는 뭐가 있었습니까? hanem ugye értem, hogy vezette a népet, hanem Mózes előtt ki volt? 자, 이스라엘 백성 앞에는 모세가 있고 Izrael nép előtt ott volt Mózes. 모세 앞에 누가 있죠? Mózes előtt ki volt? 예, 구름 기둥과 불 기둥이 있었어요. Így van, a felhőoszlop és a tűzoszlop. 예, 그게 이제 하나님의 인도를 이제 보여주고 있는 거예요. Természetesen ezt az Isten vezetését jelképezi. 그러니까 이제 이스라엘 백성도 자기 앞에 있는 모세와 그 앞에 있는 구름 기둥과 불 기둥을 봐요. Az Izrael nép is látja előtte a Mózes, meg előtte az Isten vezetését, a felhő és a tűzoszlopot. 그러니까 그들이 지금 모세가 우리를 인도하고 있다 하고 모세를 원망하는 거는 너무 웃기는 이야기란 말이에요. 뭐 그나 모세가 우리를 인도하 하나님과 상관없이 모세가 지 마음대로 인도할 때 그건 너무 웃기는 이야기라고. Szóval ugye ami teljesen ugye nevetséges, hogy ami miatt ugye amiatt zúgolódnak, mert ugye Isten nem látják, hanem csak Mózes a saját szíve szerint, a saját akarata szerint vezet minket. 아니었어요. De nem így, mert nem így volt. 왜냐면 모세 앞에 구름 기둥 불 기둥이 있었기 때문에. Mert ugye Mózes előtt ott volt a tűz és a felhőoszlop. 모세도 자기 마음대로 했던 게 아니고 Ezért a Mózes sem ugye úgy tette, hogy a nő akarta. 모세가 구름 기둥 불 기둥의 인도를 받고 있는 걸 볼 수 있었단 말이에요. Lehetett látni, hogy Mózes is kapja a felhő és a tűzoszlopnak a vezetését. 그 하나님 그걸 보여주신 거예요. És Isten ezt így megmutatja. 자, 그 이스라엘 백성들이 그걸 같이 볼 수 있었어요. És Izrael nép is ezt együtt tudta látni. 물론 구름 기둥 불 기둥이 이스라엘 백성한테 이야기하지 않아요. Természetesen a tűz és a felhőoszlop nem szól direktben ugye a népnek, az 모세가 Izrael 이야기해요. hanem a keresztül, Mózesen keresztül 자, szól. 이제 출발합니다. Jó, akkor most indulunk. 자, 이건 모세가 이야기해요. Ezt Mózes mondja. 그리고 모세가 자, 오늘 우리 여기 머물겠습니다. Igen, ma ugye itt fogunk akkor maradni. 그다음에 내일 그다음 날도 구름 기둥 불 기둥이 안 움직이면 자, 오늘도 우리 여기 계속 머물겠습니다. Aztán ugye látja Mózes, hogy a tűz és a felhőoszlop nem mozog, akkor azt mondjuk mai napon is itt maradunk tovább. 근데 이제 그게 너무 장소가 안 좋아. De ahol éppen ugye meg kellene maradni, nagyon rossz a helyzet. 그러면 이제 이스라엘 백성이 이야기할 거 아니에요. Ugye a szállás hely, és akkor mondja az Izrael nép. 여기 힘든데 언제까지 여기 있어야 되는 거예요? Meddig kell itt maradni? Olyan nehéz itt lenni. 아니 빨리 좀 가면 안 돼? Nem lehet most már tovább menni? 아, 지난번에 거기는 엄청 좋던데 거기는 하루밖에 안 머물고. Múltkor pedig olyan jó helyünk volt, és ott csak egy napot volt. 아, 여기는 안 좋은데. Itt annyira nem jó. 아, 왜 뭐 며칠씩 머무는데? Miért kell itt több napon keresztül itt 우리 maradni? 힘들어 죽겠어. Nagyon nehéz neki. 가자고 빨리. Menjünk tovább. 그럼 모세가 뭐라 합니까? De Mózes erre mit mondana? 안 돼요. Nem lehet. 왜 안 돼? Miért nem lehet? 구름 기둥 불 기둥이 안 움직여. A felhő és a tűzoszlop nem megy tovább. 그럼 우리 계속 머물러야 돼. Ezzel azt jelenti, hogy tovább kell itt maradni. 자, 그러니까 모세도 뭐 백성들하고 싸우고 싶겠어요? Ezért Mózes sem akar ugye rossz viszonyba kerülni a néppel és veszekedni. 그런데 어쩔 수 없어요. De ő se tud mit tenni. 왜냐면 앞에 구름 기둥 물 기둥이 있기 때문에. Miért? Mert előtte ott van a tűz és a 그걸 felhőoszlop. 무시할 수 없었다고. Nem tudta azt csak megvetni. 그러니까 모세도 이제 백성들의 소리를 듣지만 Igen, Mózes is hallja a népnek a hangját, 다 들어줄 수는 없는 거예요. de nem tudja mind ugye azt elfogadni az ő 더 hangjukat. 큰 게 뭐예요? Miért? Mert mi a nagyobb? 앞에 있는 구름 기둥, 불 기둥. Az előtte tűz és a felhőoszlop. 이제 오늘도 이제 그 우리 언어만 잠깐 간증을 했는데. Ma ugye Anna Mari testvérünk ugye tett bizonságtételt, 이제 그게 기장선생님이 안 됐잖아요. és ugye nem sikerült neki az igazgatóság. 제가 이제 그 이야기를 뒤에서 이렇게 듣는데. És amikor én is ugye hátulról hallottam, 하나님이 안 되게 하셨다는 마음이 들었어요. és nekem is nagyon erőteljesen az a szívem támad, hogy tényleg Isten ezt megakadályozta, ezt a pályázatot. 만약에 됐다면. Mert hogyha sikerült volna, 이게 하나님이 하게 하신 건지 사람들이 도와준 건지 어떻게 알아요? nem lehet tudni, hogy tényleg Isten segített, vagy ez az emberek ugye támogatásából sikerült. 좀 애매한 거예요. Egy kicsit ilyen kétes igazából a helyzet. 그래서 제가 그 이야기를 들으면서. És amikor én így hallottam a bizonságtételt, 그래. 그 교양 그 파야자 하는데 필요한 그런 디플로마가 있구나. igen, az igazgatósághoz kell ez a diploma.
그게 필요하구나. Ja, szükség van erre. 그럼 하나님 그걸 따게 하시겠구나. Akkor Isten is fogja megengedni, hogy azt megszerezhesse. 따게 하실 거라고 저는 믿어요. És én is abban hiszek, hogy akkor ő fogja megengedni, hogy az megszerezhesse. 따가지고. És ugye szerezze meg. 그 사람들하고 그 사람들 도와주는 거 전혀 기대하지 말고. Egyáltalán ne támaszkodjon azokra az emberekre, akik mellette támogatnak. 도와주면 도와주는 거고. Ha segítenek, akkor segítenek, persze. 도와주겠다는데 우리가 하지 마라 그럴 필요는 Nem kell azért, mert hogy szeretnének segíteni. Nem kell segíteni, nem kell. 그럼 도와주려고 하면 도와주라고 내버려 두고. Ha szeretnének segíteni, akkor nyugodtan segítsenek. 진짜 하나님만 의지하고 갔으면 좋겠어요. De én kívánom, hogy pusztán csak Istenre támaszkodva lépjen ki ebben. 하나님 그걸 원해요. Mert Isten ezt szeretné. 우리 마음에 하나님보다 조금이라도 더 기대하는 게 있다면. Mert ugye a szívünkben van egy kicsivel is más dologra, amivel jobban támaszkodunk. 그걸 너무 싫어요. Isten az annyira nem szereti. 정말 제가 나를 정말 의지하느냐. Tényleg ez az ember csak pusztán rám támaszkodik? 정말 어떤 것보다 나를 더 의지하느냐. Bárminél is jobban rám bízik. 예를 들어서 bennem bízik. 주변에 어떤 사람도 지금처럼 아무도 안 도와주려고 해. Például most ilyenkor is senki nem akar segíteni 다 már. 사라져버렸어요. Mindenki eltűnt. 그럼 하나님은 어때요? De Isten milyen? 하나님이 이야기하시는 거죠. Isten szól. 내가 도와줄게. Én fogok neked segíteni. 쟤네들 기대하지 마. Ne rá támaszkodj. 네가 쟤네들 기대한 것이 잘못된. Már az helytelen, hogy te rájuk néztél, ugye 왜 támaszkodtál. 나를 기대해야지? Rám kell, hogy 왜 támaszkodj. 사람을 기대해? Miért az emberre? 나를 기대해. Rám kell, hogy támaszkodj. 그래서 이번에는 그 필요한 서류 딱 준비하고. Ezért ezúton készíts elő a szükséges iratokat, 준비할 때부터 하나님 은혜를 입으면 좋겠고. és jó lenne, hogy már a készületben Isten kegyelmét kapnál, 그리고 한번 딱 응시를 하면 좋겠고. és aztán megint nyújtsa be a pályázatot. 하나님만 의지하고. És csak pusztán Istenre támaszkodva. 하나님 반드시 도와줘. Mert Isten akkor biztosan fog segíteni. 자기의 명예를 위해서. Az ő becsület nevéért is. A dicsőségéért is. 반드시 할 거예요. Biztosan ezt fogja tenni. 그래서 하면 좋겠어요. És jó lenne, hogyha megtenné ismét. 자, 여기 이제 길로 백성이 이제 불평을 했다 했는데. Itt ugye az izrael nép ugye az út miatt ugye ismét zúgolódott és 뭐 panaszkodott. 어렵고 힘들고 뭐 문제가 많았겠죠. Így van, biztos, hogy volt nagyon sok problémák meg nehézségek. 근데 그들이 뭘 몰랐냐면. De ők mit nem tudtak? 자, 한번 찾아보겠습니다. Együtt keressük meg. 자, 우리 출애굽기로 한번 찾습니다. Nézzük meg a Mózes második könyvét. 자, 출애굽기. Mózes második könyve. 13장을 한번 찾겠습니다. 13. fejezetet keressük meg. Mózes második könyve, 13. fejezet. 출애굽기 13장. 17절, 18절 두 절만. 17-18. verset, két verset felolvasom. És lőn, amikor elbocsátta a fáraó a népet, nem vivé őket Isten a filiszteusok földje felé, noha közel vala az, mert mondta az Isten, ne talán más gondol a nép, ha harcot lát, és visszatér Egyiptomba. Kerülő úton vezeti azért Isten a népet a Veres-tenger pusztájának útján, a fölfegyverkezve jövének ki Izrael fiai Egyiptom földéről. 자, 여기 보면 하나님이 왜 이 길로 인도하셨는지 벌써 이때 이야기를 하셨어요. Itt már leírja Isten, hogy miért azon az úton vezette őket. 그래서 이스라엘 백성이 지금 이제 모세가 그 이스라엘 백성이 그 길로 가고 있는 거예요. És ezért most a Mózes és az izrael nép azon az úton is járnak. 근데 그 길을 가니까 어때요? 좋습니까? De 어렵습니까? azon az úton járni jó nekik, vagy nem jó nekik? 어려웠어요. Nehéz volt az az út. 자, 근데 그들은 어려운 것만 생각하지. De ő csak arra a nehézségre 자, koncentráltak. 이 길을 하나님이 인도하고 계시는데. De az, hogy Isten ezen az úton őket vezeti, 하나님 어떤 마음으로 인도하신지를 생각 안 했다는. nem gondoltok arra, hogy Isten milyen szívvel vezeti őket ezen az úton. 자, 그들 어려운 것만 생각했죠. Ők csak a nehézségre gondoltak. 하나님 그걸 모릅니까? De Isten se tudja azt. 이 길로 내가 우리 내 백성을 이끌어가면 이런 어려움이 있고 문제가 많고 이런 거 하나님 아세요 모르세요? Ha az én népemet ezen az úton vezetem, akkor lesznek nehézségek, meg ilyen nehézségek vannak. Ezt Isten tudja, vagy nem tudja? 다 알고 계세요. Mindent tud. 근데 하나님은 이것만 아시는 게 아니고 De Isten nem csak ezt tudja, 이거보다 더 큰 문제를 알고 계시는 거예요. hanem ennél nagyobb problémát tudja. 왜요? Mi?
이스라엘 백성들은 자기 눈앞에 있는 문제만 알지. Mert az izraeli csak az ő saját szeme előtt lévő problémát látja, 자기 마음은 모르잖아. de az ő saját szívét nem tudja. 즉 어떤 마음으로 나왔는지, Hogy most milyen szívvel jöttek ki Egyiptomból, 즉 어떤 마음으로 걷고 있는지, és most milyen szívvel járnak azon az 즉 úton. 내가 어떤 마음으로 이 문제를 쳐다보고 있는지, Én most milyen szívvel tekintek erre a problémára. 그건 전혀 모르고 있는 거야. Arról egyáltalán nem tud. 그냥 눈에 보이는 문제만 보고 있지. Csak a szeme látható problémát látja, 내 마음을 모르는 거야. de nem tudja az ő szívét. 더 모르는 거는 하나님의 마음. Amit még jobban nem ismer, az pedig Isten 그러면 szívét. 전혀 몰라. Egyáltalán nem tudja. 그냥 아는 건 딱 눈앞에 있는 문제밖에 몰라. Szóval amit tud, csak az előtte lévő, a szem előtt lévő probléma. 그거 엄마부터 안 해. És azok alapján zúgolódik, panaszkodik. 그러니까 하나님 보실 때 우스운 거지. Ez Isten szemében nagyon-nagyon sajnálatos. 야, 네 집 눈앞에 있는 문제는 문제도 아니야. Ami a te szemed előtt van probléma, az nem is probléma. 야, 그거는 내가 지금 한번 딱이라면 다 해결되는 Ha arra 거야. csak egyet ilyet teszek, az mind megoldódik. 야, 내가 볼 때 더 문제가 뭔 줄 아냐? Tudod, hogy annál mi a nagyobb probléma? 네 마음이야, 네 A 마음. te szíved. 네 마음에 나를 안 믿잖아. Miért? Mert a te szívedben bennem nem hiszel. 야, 지금 네 눈앞에 보이는 문제들, 어려움들, 이게 원망할 조건이냐? Ezek, amit a te szemed előtt látható dolgok, ezek a feltétel azért, hogy zúgolódj és panaszkodj. 그거 원망할 조건 아니야. Az nem feltétel azért, hogy zúgolódj és 그 panaszkodj. 나를 찾아야 될 조건이야. Az egy olyan feltétel, hogy engem keres. 나를 구해야 될 조건이야. Azért, hogy engem hívjál. 나를 향해야, 나를 찾아와야 될, 나를 두드려야 될 조건이야. Egy olyan feltétel, hogy az én ajtómon zörges. 예수님 말했잖아. És ezért szólt Jézus, 찾아라, 구하라, 두드려라. hogy keres, zörgesetek és kérjetek. 자, 그 조건들 안 해요, 지금. Ugye pont ezek a feltételek, amik ők most szembesültek. 우리가 보통 언제 하나님을 찾습니까? Általában mi mikor keresünk Istent? 언제 하나님을 Mi 구합니까? mikor kérjük Istent? 언제 하나님을 향해 두드립니까? Mikor Isten iránt ugye zörgetünk? 여러분 생각해 보세요. Csak gondolkodjanak el. 언제 찾는지, Mikor keresik? 언제 구하는지, Mikor kérik? 언제 두드리는지. Mikor zörgetnek? 이때 아닙니까? Nem ilyenkor. 근데 이들은 지금 그 하나님을 찾고 구하고 두드려야 될 그 순간에 그래 안 하고 원망하고 불평하고 De 있었단 abban a 말이에요. helyzetben, amikor kell, hogy ők kérjék Istennek, keressék meg, zörgessék, nem azt teszik, hanem zúgolódnak és panaszkodnak. 하나님을 모르니까. Mert Istent nem ismerik. 좀 하나님이 어떤 마음으로 인도하고 계시나? Mert Isten most milyen szívvel vezeti őket. 이놈들 열로 데리고 가면 분명히 돌아가려고 할 거야. Mert hogyha én ezen az úton vezetem őket, biztos, hogy vissza akarnak menni. 그런데 그렇지만 그래도 그러니까 이 길로 안 가고 일로 가면 빠르긴 빠른데 Igen, hogyha a zsírosabb úton vezetem, gyorsabb és kényelmesebb, 이 둘러 가는 것보다 훨씬 더 어려우니까 de mert ugye a kerülő a sokkal nehezebb, 아니 발로 질러가는 게 훨씬 더 어려우니까 바로 질러가는 게 더 어렵다고요? 글로 가면 훨씬 빠르지만 글로 가면 너무 어려우니까 일로 가면 분명히 안 갈락할 거니까 좀 둘러 가더라도 일로 데리고 가겠다 지금 그렇게 하신 거잖아. Ja, mert ugye ha át is, ugye a kereszten át is viszem őket, ugye az nehezebb, és akkor ezért akarja ugye kerülőbe ugye vezetni őket. 그래서 지금 하나님은 이불로 지금 이렇게 둘러 보내고 있잖아요. És ezért Isten szándékosan ugye kikerülő úton vezeti őket. 자, 요 두 군데 다 문제가 있어요. Mert mindkét helyen probléma van. 근데 하나님은 이 문제만 알고 계시는 게 아니고 De Isten nem csak ezt a két problémát tudja, 이스라엘 백성의 마음 상태도 알고 계세요. hanem Izrael népnek a szív állapotát is tudja. 그 하나님 생각하신 거죠. És ezért Isten ugye gondolkodott. 어느 길로 데리고 가는 게 Melyik 좋을까? úton kell, hogy vezessem, hogy nekik jobb legyen? 일로 가는 것보다도 Inkább, hogy ennél vezessem, 일로 가는 게 훨씬 낫겠구나. sokkal jobb, hogy erre vezessem őket. 지금 출애굽기 13절 그렇게 이야기하셨잖아요. Ezt mondja Mózes második könyvében. 자, 그렇게 하나님 결정했단 말이에요. Isten így ilyen döntést hozott. 그래서 지금 데리고 가고 있는 És 거예요. ezért vezeti most arra. 근데 이스라엘 백성은 그걸 잘 모르고 있어요. De az Izrael nép most ezt nem ismeri. 그걸 우리가 하나님이 우리의 행하시는 우리가 다 알 수는 없어요. Igen, nem lehet mindent tudni arról, amit Isten tesz velünk. 그리고 우리가 그걸 다 이해할 수도 없어요. Meg nem is tudunk mindent megérteni sem. 여러분, 자식이 어떻게 부모를 이해해요? A gyermek hogyan ismerheti meg 100%-ban az ő szüleit? 이해 못해요. Nem tudja megérteni. 아버지, 어머니, 저 엄마, 아빠 다 이해합니다. 그거 전부 거짓말이에요. Apám, anyám, én 100%-ban tudom a ti szíveteket, megértelek titeket, ismerem. Ez hazugság. 다 거짓말. Az mind hazugság.
절대로 이해할 수 없어요. Nem lehet megismerni, megtudni a szüleinek a szívét a gyermek. 그래서 제가 어릴 때 우리 엄마한테 제가 많이 들었던 이야기가 뭔지 압니까? Ezért tudják, hogy én mit hallottam a kiskoromban, anyukámtól leggyakrabban? 야, 엄마 마음 다 알아. 내가 Ja, 그러면 én mindig azt mondja, anyukám, ismerlek, tudom a szívedet. 그럼 우리 엄마가 껍질하면서 És akkor így nagyon meglepődött 네가 내 szemmel. 마음을 다 알아. Te ismered az én mind szívemet? 다 알아요. Mindent tudok. 니는 모른다. Te nem tudod az én szívemet. 내가 왜 몰라 알아요. Ja, miért ne tudnám, anyám, én ismerlek. 그럼 엄마가 저한테 하는 이야기가 Akkor mindig ekkor ezt mondja. 니도 자식 낳아 키워봐라 이놈의 새끼야. Először te is szülj egy gyereket, aztán majd nézzük meg. 그러면 니도 조금 이해할 거야. Akkor egy kicsit meg fogod érteni a szülő szívét. 네가 내 마음을 어떻게 알아? De honnan tudnád az én szívemet? 니는 내 마음을 Te az én szívemet nem tudod. 니도 네가 똑같은 놈 낳아가지고 키워봐. Először próbálj meg ugyanolyan gyereket szülni, mint te magad. 뭐 더 심한 놈도 넣을 필요 없다. Nem is kell durvábbnak megszületni. 니하고 똑같은 놈 낳아봐. Csak ugyanolyan ember szülessen meg itt a földre. 그러면 그때 엄마 마음을 조금 Akkor egy kicsit meg fogod érteni az anya szívét. 이제 그렇게 너무 자주 나한테 자주 이야기해. Gyakran mondta az édesanyukám ezt. 그때 이제 에이 뭐 이거 내가 És akkor én akkor nem is figyeltem arra annyira. 그 내가 이제 자식 낳아 키워 보니까 De ahogyan én is ilyen szültem gyermeket, 진짜 내하고 똑같은 놈이 하나 태어나. tényleg ugyanolyan gyerek született, mint én. 아 진짜 내가 머리가 아프거든. Fáj a fejem tőlem. 그 내가 저랬나 싶은 거예요. És akkor én is gondoltam, hogy én is ilyen voltam. 나는 진짜 야 나는 저렇게는 안 한 것 같은데. Pedig én gondolom, én azért ilyen nem voltam. 그래서 내가 이제 하나님 한번 기도를 했어요. 자식을 안 떠놓고. És akkor azért a gyerekkel miért? Ugye egyszer imádkoztam Istennek. 하나님 그 생각을 나게 És 하더라고요. akkor ilyen gondolatot adott 그때 bennem. 제 엄마가 저한테 해줬던 이야기. Amit ugye az édesanyukám szólt nekem. 니도 자식 낳아 키워봐. 내하고 똑같은 놈 낳아 Te is szülj egy gyereket, aztán meglátod. 내하고 똑같은 놈 낳아 És 키워봐. ugyanolyan gyereket, mint te. 니내 마음이 알거든. Akkor fogod egy kicsit megérteni az én szívemet. 그 내가 이제 제 아이를 보면서 És amikor én is a gyerekemre ugye tekintve, 내가 저랬다고? én ilyen voltam. 나는 전혀 안 한 것 같은데. Én ugye nem voltam ilyen. 하나님 저놈은 내보다 훨씬 더 나쁜 더 골 때리는 놈입니다. 더 나쁜 놈입니다. Istenem, ő sokkal ugye, hogy mondjam, rosszabb és ugye rosszabb az a gyerek. 저는 저 정도는 아니었던 것 같습니다. Én szerintem nem voltam ilyen. 근데 하나님 나한테 그렇게 말한 것 같더라고요. De Isten, mint ugye így szólt volna nekem. Ugyanolyanok vagytok, ugyanolyanok. 여러분 우리가 눈에 보이는 자식도 눈에 보이는 부모의 마음을 다 모르는데 Még ugye a szemmel látható gyermek se tudja az ő szüleinek a szívét. 우리 하나님의 마음을 어떻게 합니까? Hogyan tudnánk mind megtudni, megismerni Isten szívét? 하나님 왜 나에게 이 일을 허락하셨어요? Hogy Isten miért engedte meg ezt nekem? 하나님 나를 왜 이렇게 인도하시는? Isten miért vezet erre? 그거 어떻게 합니까? Honnan tudom? 우리가 하나님 대본적인 거. Mi nem voltunk Istenek. 그잖아. 니도 자식 낳고 부모 대바라는 거지. 니도 부모 대바라는 거지. A szüleim mondják, hogy te is legyél szülő, aztán egy kicsit megismered azt, a szíved. 부모가 돼 보니까 És ahogyan én is szülővé váltam, 내가 자식의 위치에서는 부모의 마음이 이해가 안 되더라고. a gyermeki pozícióban nem ismertem a szülőnek a szívét. 마음만 이해하려고 해도 Bármennyire is igyekeztem nagyon megérteni, 이해가 안 돼요. de nem lehetett megérteni. 근데 부모가 딱 돼 보니까 De amikor én is szülővé váltam, 부모의 위치에서 자식을 대하니까 és ugye a szülői helyzetben ugye bánok a gyerekemmel, 자식만 보이는 게 아니고 nem csak a gyerekemet látom meg, 나 전에 내 부모가 보이더라고. hanem az én előttem lévő az én szüleimet is megláttam egyben. 엄마가 이랬겠구나. Ja, az én anyukám ilyen lehetett. 그때 지금 내 마음으로 나를 대했겠구나. És tényleg akkoriban ilyen szívvel bánhatott velem. 그게 보이더라고. És akkor így ezeket tudtam meglátni. 자식만 보이는 게 아니고. Nem csak a gyermeket tudtam meglátni. 자, 우리가 어떻게 하나님의 마음을 알 수 있습니까? Hogyan ismerhetné meg teljes mértékben Isten szívét? 하나님이 돼봐야 알 수 있지. Akkor tudhatnánk, hogyha mi is azokké válunk. 그럼 우리가 하나님 될 수가 없잖아요. De mivel nem tudunk azokké válni, 그러니까 우리는 하나님을 이해하고 하나님을 이해하고 따라가는 게 아니에요. ezért ugye nem azért követem Isten, mert teljes mértékben megértem őt. 하나님 왜 나를 이렇게 인도하시는지, 왜 하나님 내게 뭐 이런 허락하시는지 우리는 그걸 이해를 못해요. Többször valamikor nem értjük meg, hogy Isten miért ezt adta nekem, miért így vezet engem. 이해를 못하기 때문에 Mivel nem tudom megérteni, 믿고 따라가는 거예요. ezért csak hiszek benne, és csak követem. 근데 그냥 무조건 믿으라는 게 아니에요. De nem azt mondom, hogy csak úgy gondolkodás nélkül csak higgyek benne, 하나님이 말씀을 주었단 말이에요. hanem Isten ezt az igét adta nekünk. 자,
자, 너는 나를 이해 못한다. Igen, te nem tudsz megérteni engem. 그러니까 네가 나를 이해하고는 못 따라올 거다. És úgy követni nem tudsz, hogy teljes mértékben megérts engem. 그러니까 네가 나를 믿어라. Ezért először higgy bennem. 그 무조건 믿으라고는 안 한다. És nem azt mondom, hogy csak úgy higgy bennem. 네가 나를 믿을 수 있도록 Azért, hogy te tudj hinni bennem, 내가 네한테 약속을 주겠다. adok neked ígéretet. 내가 약속을 줄 테니까 És adok neked ígéretet, 이 약속을 믿어라. és ebben az ígéretben higgy. 그리고 일단은 네가 뭐 이게 될지 안 될지 모르겠지만 És nem tudom, hogy ez ugye be fog-e válni, vagy sem. 한번 실험해봐라. Csak próbáld ki. 한 번이라도. Legalább egyszer. 네가 그냥 진짜 온 마음으로 내가 한 약속을 하나라도 믿어봐. Tényleg csak teljes szívedből azt az egy ígéretet, amit én adtam neked, higgy abban. 한 개라도 믿어봐. Legalább egy igében is. 끝까지. Végig. 중간에 안 될 것처럼 보일 때가 많아. Többször lesz, amikor közben úgy fog tűnni, hogy nem fog sikerülni. 그러니까 이게 완전히 이게 절대로 안 될 것처럼 보일 때가 있어. Lesz olyan, amikor úgy tűnik, hogy ez teljesen ugye kudarc. 하지만 그와 상관없이 그래도 나를 내 약속을 믿어봐. De attól függetlenül, hogy a helyzet milyen, csak az én ígéretemben higgy. 끝까지 믿어봐. És végig. 그럼 어떻게 되는지 네가 알게 될 거야. Akkor meglátod, hogy hogyan fog ez alakulni. 그래서 내가 약속한 걸 그대로 이루는 걸 딱 네가 한번 경험하면 És amikor ugye megtapasztalod egyszer, hogy az ígéretem szerint hogyan változik, 두 번째, 세 번째는 좀 더 쉬울 a 거야. második, a harmadik, az már egy kicsit könnyebb lesz. 그러면 네가 나를 계속 믿으면 Akkor tudsz hittel tovább engem követni. 하나님 그렇게 이야기하고 있어. Isten ugye így szól. 자, 이들이 지금 왜 원망했냐? Ugye ezek az emberek miért zugolottak, panaszkodtak? 물론 눈에 그 붙어 볼 때는 길 때문에 그랬죠. Igen, külsőleg úgy tűnik, hogy az út miatt. 그들이 그거는 겉으로 드러난 이유고. De ez csak külsőleg megjelent ok, 그들은 하나님을 믿지 않았다. de a belső ok az azért, mert nem hittek Istenben. 하나님이 우리를 인도하고 계십니다. Hogy Isten vezet ezen az úton. 하나님이 우리를 사랑하신다. És Isten szeret minket. 하나님이 우리에게 좋은 걸 주신다. És Isten nekünk jót akar adni. 하나님이 우리를 위하신다. És Isten értünk van. 그걸 믿지 않았다. És ebben nem hittek. 그렇기 때문에 길만 보이는. Ezért csak az utat látják, mivel ezt nem hisznek abban. 어려움만 보이고. Csak a nehézséget látják, 문제만 보이고. csak a problémát látják, 형편만 보이는. csak a helyzetet látják. 그러니까 그것만 보이는데 어떻게 원망을 불평하냐? Ha csak a helyzetet látják, hogy nem tudnának zugolódni, panaszkodni? 그건 너무 당연한 Ez 거야. egy olyan természetes dolog, 야, 형편만 보이면 반드시 원망을 불평하게 ha 돼 csak a 있어. helyzetet látjuk, automatikusan következik a zugolódás, 그 panaszkodás. 형편만 보이는데 어떻게 감사하고 어떻게 Ha csak a 기뻐합니까? helyzetet látjuk, hogyan tudunk örülni és hálát 절대 adni? 기뻐하고 감사할 수 Biztos, 없어요. hogy nem tudunk örülni és hálát adni. 언제 감사하고 기뻐할 수 있어요? Mikor tudunk örülni és hálát adni? 하나님이 같이 보일 때. Amikor Istent tudom együtt meglátni. 형편만 보이는 게 아니고 Nem csak a 그 helyzetet, 형편을 허락하신 하나님도 보일 때. hanem azt a helyzetet megengedett, ha Istent is meg tudom látni, 그 하나님의 마음이 보일 때. ha Isten szívét meglátom, 그때 감사하고 기뻐하십니다. akkor tudok hálát adni és örülni. 근데 이스라엘 백성들은 형편만 보일 때. De az izrael nép csak a helyzetet látták. 그러니까 감사하고 기뻐하시고. Ezzel nem tudtak örülni és hálát adni. 원망하고 불평한 건 너무 당연한 거예요. Nagyon természetes, hogy a szájukból zúgolódás és panasz jön ki. 그러니까 하나님이 길을 바꿔주지 않았단 말이에요. Ezért Isten nem változtatta meg az utat. 길 바꿔줬다는 이야기 없잖아. Van erről szó, hogy az utat megváltoztatta? 길을 바꿔주지 않았어. Az utat nem változtatta meg. 하나님은 그 길로 계속 이끌어봤어요. Továbbra vezette azon az úton. 근데 어떻게 했습니까? De mit tett? 바라보던 걸 다른 걸 볼 수 있도록 해줬단 말이에요. Hogy megengedte, hogy másra tudjanak tekinteni az ő látásukat. 독뱀을 바라보게 됩니다. Hogy a rész kígyóra tudjanak tekinteni. 예수님의 그림자라. Ami Jézusnak a jelkép. 자, 그 노뱀은 예수님의 그림자라. A részkígyó Jézusnak a jelképe. 하나님의 약속의 그림자라. Vagyis Isten ígéretének az árnyéka. 길만 쳐다보지 마요. Ne csak az útra nézzetek. 형편만 쳐다보지 마요. Ne csak a helyzetet nézzetek. 나를 한번 쳐다봐봐. Tekintsetek rám. 내가 한 약속을 한번 쳐다봐봐. Az én ígéretemre tekintsetek. 야, 이거는 내가 나를 쳐다봐라고 준 건데. Ezt azért adtam, hogy rám tekintsetek. 근데 너는 이것만 왜 쳐다보냐? De miért csak erre tekintetek? 이거는 나를 쳐다보라고 준 건데. Ezt azért adtam, hogy azáltal rám tekintsetek. 근데
하나님의 마음을 전혀 모르니까 De mivel egyáltalán nem ismeri Isten szívét, 이걸 통해서 하나님을 쳐다보는 게 아니고 nem azon, hogy ezáltal Istenre tekint, 이것만 쳐다보고 hanem csak ezt nézi, 이거를 허락하신 하나님을 원망하고 비판하고 있었다. és zúgolódik, panaszkodik, aki ezt megengedte arra az Istenre. 여러분 그래서 우리가 자, 이 하나님이 이스라엘 백성들을 지금 이 길로 이끄시는 이유가 있는데 És van oka, hogy Isten az Izrael népet ezen az úton vezeti. 자, 이거를 이제 그들이 광야를 걷고 있어요. 광야. Ugye ők a pusztában jártak. 그죠? Ugye? 이거는 이 광야는 뭘 의미하냐면 És a puszta az mit jelent? 자, 제가 한번 보여드릴게요. Meg szeretném mutatni. 우리가 사도행전을 보겠습니다. Keressük meg együtt az Apostolok cselekedetei könyvét. 사도행전 Apostolok cselekedetei könyve. 사도행전 7장을 찾겠습니다. 7장. Apostolok cselekedetei 7. fejezet. 사도행전 7장. Apostolok cselekedetei 7. fejezet. 7장 37절, 38절 두 절만 읽겠습니다. 37-38. verset, 2 verset felolvasom. Ez ama Mózes, ki az Izrael fiainak ezt mondotta. Profétát támaszt néktek az Úr, a ti istentek, a ti atyátok fiai közül, mint engem, azt hallgassátok. Ez az, aki ott volt a gyülekezetben, a pusztában, a Sínai hegyen vele beszélő angyallal, és a mi atyáinkkal ki élő igéket vön, hogy nékünk adja. 자, 여기 38절에 보면 Ha itt a 38. verset, ha nézzük, 자, 에저드 어키 오트볼 이게 모세를 이야기하는 거죠. itt ez az, aki ott volt, ez Mózesről szól. 자, 자, 그리고 어키 오트볼 줄레케제티베 부스타본 시나이 해전 이렇게 돼 있죠. Ugye azok után ugye így lehet olvasni a Sínai hegyen. 자, 여기 보면 광야에 있는 교회라고 했습니다. 광야에 있는 교회. Itt azt mondja, a gyülekezetben, a pusztában. 자, 하나님은 이 광야를 뭐라고 표현했습니까? Vagyis ezt a pusztát hogyan nevezte meg Jézus? 교회라고 이야기합니다. Isten, ugye, Isten úgy nevezte meg, hogy gyülekezet. 교회라고 표현하잖아요. Azt mondja, hogy gyülekezet. 그래서 광야 교회라고 하는 거예요. És ezért a puszta gyülekezet. 자, 하나님은 이 광야를 뭐라고 생각하셨냐면 Isten ezt a pusztát hogyan tekintette? 교회라고 부르시는 거예요. Gyülekezetként tekintette. 하나님의 자녀들이 모여 있는 곳. Az a hely, az a gyülekező hely, ahol Isten gyermeke gyülekezik. 그게 교회예요. Az a gyülekezet. 이런 떼뿌렁에 이런 건물이 교회가 아니고 Nem maga az az épületű templom, az az épület maga a gyülekezet. 그거는 그냥 예배당. Az csak, 이모 때리면 이모 하죠. az csak az imaterem, imaház. 그냥 모이는 장소. Az csak egy hely, ahol gyülekeznek. 그건 그 하나님의 교회가 아니에요. De az nem Isten gyülekezete. 왜냐하면 자 여기 이제 만약에 우리가 여기 지금 건물 이렇게 모여 있잖아요. Tegyük fel, hogy itt ebben az épületben mi összegyűltünk. 이게 우리가 이제 교회예요. És ez ugye egy gyülekezet. 이제 그 하나님의 자녀가 모여 있는 곳이니까. Ahol Isten gyermekei összegyülekeznek. 이제 구원받은 사람이 모여 있는. Ugye üdvözült testvéreknek a gyülekezet. 이스라엘 백성들은 출애굽에서 홍해를 건너서 나왔어요. Ugye az Izrael nép ugye az Egyiptomból kijött és a Vörös tengeren keresztül átment. 자, 이 애굽이 세상이에요, 세상. És ugye az Egyiptom ugye az a világot jelképezi, a világ. 자, 그래서 바로의 손아귀에서 사단의 손아귀에 있던 그 백성이 그 사단의 손아귀에서 세상에서 나왔단 말입니다. És úgy van, hogy ami a fáraó ugye kezében volt Izrael nép, vagy a sátán kezében lévő ugye nép kijött abból. 하나님의 인도로 나왔단 말이에요. Isten vezetésével kihúzta abból. 그들의 노력과 상관없이. Az ő igyekezetüktől függetlenül. 100% 하나님으로. 100% csak Isten által. 하나님의 능력으로 나왔어요. Isten képességével kihúzta őket abból. 이걸 은혜라고 하는 거예요. Ezt nevezzük kegyelemnek. 그들이 애굽에서 나오게 한 게 뭐가 있습니까? Azért, hogy ők kijöjjenek Egyiptomból, mit tettek? 아무것도 안 Semmit nem tettek. 그냥 엄마 불평할 때 더 많았지. Többször volt, amikor zúgolódtak, panaszkodtak. Azt tették, de azon kívül nem tettek semmit. 근데 그냥 100% 하나님으로 나왔어요. Ezért csak 100%-ban Isten által kijöttek. 그리고 홍해를 건너왔어요. És a Vörös tengeren átmentek. 홍해는 뭘 말합니까? A Vörös tenger az mit jelent? 죽음을 말한다는. Az a halált jelképezi. 자, 하나님이 사망을 이기시고 사망의 길을 내신 거예요. Vagyis Isten a halált legyőzve a halál útján egy utat épített. 자, 그래서
사망 그 원래 없던 길이에요. Mert eredetileg ott nem volt út, 새 길을 냈었단 말이에요. egy új utat nyitott. 그게 예수님이죠. Az maga Jézus. 그 예수님이 내가 길이라 했어요. Mert Jézus azt mondja, én vagyok az út. 사망을 이기신 분. Aki a halált 자, legyőzte. 사망을 이기고 Az halált legyőzve 길을 냈었단 말이에요. egy utat nyitott ott. 그럼 우리는 그 길을 건너왔어요. És mi azon az úton 자, átjöttünk. 이게 하나님의 자녀란 말입니다. Ez Isten gyermekei. 자, 그 하나님의 자녀가 지금 광야에서 모여서 가고 있어요. És az Isten gyermekei átment azon az úton, és a pusztában összegyűltek. 자, 그래서 광야에서 가고 있어요. És a pusztában járnak 그게 együtt. 그 하나님의 자녀들이 모인 그 곳. És az a hely, ahol az Isten gyermekei így gyűlve vannak, 그게 하나님의 교회예요. az az Isten gyülekezete. 자, 그래서 하나님은 그 광야를 하나님의 그 광야에 있는 그들을 교회라고 이야기해요. És ezért a pusztában lévő ugye Isten népét azt mondta, gyülekezet. 그 교회라는 표현을 했단 말이에요. És ugye azért ugye, mutatja, hogy az a gyülekezet. 자, 근데 하나님이 광야에서 뭘 하고 싶었냐면, De Isten ebben a pusztában mit szeretett volna tenni? 자, 그들은 이제 교회를 통과해서 교회에서 그들이 하나님의 가르침을 받고 하나님의 약속 안으로 들어갑니다. Az, hogy a pusztában az Istennek a tanítását kapva, ugye bemennek az Isten ígéret földjére. 자, 하나님의 약속 안으로 축복 안으로 들어가는 거죠. Vagyis Isten áldása földjére, ugye az ígéret földjére bementek. 자, 근데 하나님이 광야에서 뭘 가르치셨냐면, De Isten a pusztában mit tanított nekik? 하나님을 가르치셨다. Istent tanította nekik. 하나님 당신을 뭐가 Isten magát tanította nekik. 하나님을 가르치신 거예요. Isten magát tanította nekik. 다시 말하면 믿음을 가르치신 거예요. Vagyis másképpen a hitet tanította nekik. 그들이 애굽에서 나왔지만 Ugyan ők az Egyiptomból kijöttek, 그들 하나님을 몰라요. de ők Isten nem ismerték. 믿음이 뭔가도 몰라요. Nem tudják, hogy mi az a hit, 언제 믿음이 필요한지, mikor kell a hit, 왜 필요한지, miért van szükség a hitre, 믿음이 있을 때와 없을 때 차이가 뭔지, mi a különbség, amikor van hite valakinek, van, amikor nincsen, 믿음을 방해하는 게 뭔지, mi az, amit akadályozza ezt a hitet, 그 믿음이 어떻게 오는지, ez a hit honnan jön, 그리고 믿음이 왔을 때 어떤 변화가 있는지, amikor megjött a hit, milyen változás van, 내가 믿음을 가지게 됐을 때 어떤 역사가 나에게 일어나는지, és amikor a hit bejött, akkor milyen munkálat történik be. 그걸 하나님은 당신의 자녀들에게 가르쳐 주고 싶었다는. És ezt Isten a saját gyermekeinek akarta tanítani. 어디서? Hol? 광야에서. A pusztában. 왜냐면 거기가 믿음을 가르쳐 주기가 좋은 곳이에요. Mert ott az egy nagyon jó hely, ahol a hitet lehet tanítani. 아무것도 기대할 게 없잖아요. Nincs semmire, amire tudnának támaszkodni. 하나님을 찾기가 좋다 이 말이에요. Nagyon jó hely, hogy Isten tudják keresni. 하나님을 구하기가 좋다. Isten tudják kérni. 하나님을 두드리기가 좋다. Istennek tudnak zörgetni. 그게 교회예요. És ez a gyülekezet. 광야 같은 곳. Olyan, mint a puszta. 근데 이스라엘 백성들은 그게 관심이 없는 거예요. De az Izrael nép erre nem érdeklődik. 하나님을 안 찾아도 되는 곳. Ahol olyan hely, ahol nem kell Isten keresni, 하나님을 구하지 않아도 되는 nem 곳. kell Isten kérni, 하나님을 두드리지 않아도 되는 nem 곳. kell Isten zörgetni. 그걸 원하고 있었다. Olyat akartak. 그럼 하나님 그들한테 어떻게 믿음을 가르쳐줘요? Akkor Isten hogyan tud nekik hitet tanítani? 그러니까 하나님 그걸 허락하지 않았어. Ezért nem is engedte meg Isten azt, 그래서 광야로 이끌어갔단 말이에요. ezért a pusztába vezette. 지름길이 아니고. Nem a zsíros úton vezette őket, 그러면 믿음을 배울 수가 없겠죠. mert akkor nem tudja megtanulni a hitet. 자, 우리가 그걸 지금 성경이 이야기해주고 있다. És ezt a Biblia ugye mondja. 자, 그래서 하나님은 뭐라고 이야기하느냐. És ezért ugye Isten mit mond? 자, 우리가 로마서를 한번 보겠습니다. Nézzük meg együtt a Rómabeliekhez. 자, 이 가깝죠, 로마서. Nézzük meg együtt a Pál levele Rómabeliekhez. 로마서 1장. Rómabeliekhez első fejezet. 자, 로마서 1장. Pál levele Rómabeliekhez első fejezet. 17절 한 절만 읽겠습니다. 17. verset, egyet felolvasom. Pál levele Rómabeliekhez első 17. Mert az Istennek igazsága jelenteti ki abban hitből hitbe, miképpen megvan írva, az igaz ember pedig hitből él. 자, 여기 보면 옐렌티키 이제 메르토 이시다는 이것이가 옐렌티키 업번이죠. 업번. 이 업번은
그 에반겔리온 복음을 이야기하는 거예요. Ugye ez az abban, ez magát ugye az evangéliumot jelképezi. 그러니까 이 복음 안에 Ugye ebben az 하나님의 의가 나타난다. evangéliumban Isten igazsága jelenik meg. 자, 이 복음이 참된 복음인지 거짓 복음인지를 어떻게 알 수 있냐? Hogyan lehet tudni, hogy ebben az Isten igazsága az ugye... 아니 이 복음이 Ja. 참된 복음인지 거짓 복음인지 어떻게 알 수 있느냐? Honnan tudjuk, hogy ez az evangélium igaz evangélium, vagy hamis evangélium? 자, 갈라디아에서는 거짓 복음을 다른 복음 이야기했거든. Ugye a Galáciabeliekben ugye azt úgy fejezik ki a hamis evangéliumot, hogy más evangélium. 너희가 복음을 들었는데 참된 복음을 들었는데 Igen, ti hallottátok az igaz evangéliumot, 근데 왜 다른 복음을 쫓아가는지 난 이해가 안 된다 그랬어 바울. de egyszerűen a Pál azt mondja, nem tudja megérteni, hogy annak utána hogyan tudjátok a más evangéliumot követni. 근데 갈라디아 그렇게 Ugye a 이야기해요. Galáciabeliekhez ugye így fejezi ki. 다른 복음이 있다는 거죠. Vagyis van a más evangélium, 사람은 그걸 구분을 못 해요. de az emberek ezt nem tudják megkülönböztetni. 근데 성경은 분명히 이야기했어요. De pedig a Biblia pontosan megírja, 참된 복음에는 뭐가 있어야 되느냐? az igaz evangéliumban mi kell, hogy tartozzon? 하나님의 의. Istennek az 여기 igazsága. 그랬잖아요. Ugye itt is ugye oda van, can you please one more time show? Can you please one more time show? 없애지 마, 또나 그냥. And then just let it, 야 그대로 둬. 성경 구절 그대로 둬. just let it the verse. 자 여기 보면 이 복음 안에는 하나님의 의가 나타나야 된다. Szóval itt azt írja, hogy abban, vagyis az evangéliumban Isten igazságának kell, hogy megjelenjen. 자, 그러니까 지금 이게 참된 복음인지 거짓 복음인지를 어떻게 구분할 수 있냐면 Szóval hogyan tudjuk megkülönböztetni, hogy ez most igaz evangélium, vagy hamis evangélium? 참된 복음에는 하나님의 의만 나타나요. Mert az igaz evangéliumban csak az Isten igazsága jelenik meg. 근데 다른 거짓 복음에는 De a más evangéliumban 하나님의 의만 나타나는 게 아니에요. nem csak az Isten igazsága van, 하나님 의하고 az Isten igazsága és 인간의 의도 같이 나타나요. az ember igazsága is együtt jelenik meg. 그게 다른 복음. Ez a más 그게 evangélium. 거짓이란 거예요. És az hamis. 하나님은 거룩하신 분, Mert Isten szent, 완전하신 분이에요. tökéletes. 섞이는 거 싫어요. Nem szeret, hogyha valamivel összekeveredik. 가장 싫어요. A legjobban utálja. 하나님만 있을 때 Csak amikor csak Isten van ott. 그게 거룩한 거예요. Az a szent. 거기에 다른 게 뭐라도 Ha 들어가면 bármi és oda valamit összekeveredik, 그건 거룩한 게 아니에요. az már nem szent. 그 하나님이 모세를 부르실 때도 Ezért, amikor Mózest is ugye magához hívta, 아브라함을 부르실 때도 amikor Ábrámot is magához hívta, 이렇게 이야기했어요. így szólt. 네가 있는 곳은 거룩한 곳이야. Ahol te állsz, a szent hely. 왜냐면 그때 거긴 하나님만 계시고 Miért? Mert ott csak Isten volt. 하나님과 그만 아브라함이랑 모세만 있었다. És csak Isten vagy Ábrám, Isten vagy Mózes volt ott. 여긴 내가 있는 곳이야. Ez a hely, ez én vagyok itt. 거룩한 곳이야. Szent hely. 근데 지금 네가 여기 있어. De te most itt vagy. 왜 내가 허락했으니까. Megengedtem, hogy itt legyél. 그렇지만 그건 거룩한 곳이니까. De mivel szent föld az, 하나님 뭘 요구했는지 압니까? tudjátok, hogy mit kért Isten? 뭘 요구했죠? Mit mondott, hogy mit csinálja? 그렇죠. 너 신을 벗어. Így van, vedd le a sarudat. 왜 그랬을까요? Vajon miért? 왜 다른 게 안 하고 뭐 무릎 꿇어 이씨 뭐 그런다든지 Miért nem azt mondja, térdelj le gyorsan? 아니 엎드려 뭐 그런다든지 Vagy hasra le. 왜냐하면 옛날에 그 황제 앞에 왕 앞에 가면 사람들이 전부 다 엎드리잖아요. Ugye tudják, hogy a nagy felséges királyok előtt mindenki ugye leborult. 그러가면 안 돼요. Nem szabad csak így sétálni. 엎드려 고개 들어가 왕을 보면 안 Nem 돼. is szabad rátekinteni a királyra. 고개 숙여 앉는 Ezért 말이에요. ugye le kell hajtsák a fejüket. 우리가 박 목사님이 아프리카 가시잖아요. Lelkész is, amikor Afrikába járt, 그러면 에스와티니라든지 레소토 이런 데는 아직도 왕이 있어요. ott még mindig királyság van, a Resottóban, meg ugye az Eswatiniban. 근데 그런 데는 왕이 지금도 있어요. És még mindig ott él király. 진짜 권력을 영국의 여왕처럼 권력이 없는 게 명예가 아니고 진짜 권력을 가지고 있어요. És ott olyan király, akinek igazán hatalommal is rendelkezik. 근데 거기 왕 앞에 갈 때 어떻게 하는지 아세요? De tudják, hogy hogyan mennek ki eléje? 그걸 못 가요. Nem tud csak úgy sétálni az emberek, az ottani emberek. 고개 들고 못 가요. Nem szabad, hogy a fejüket ugye fennhordják. 기어가야 돼, 기어. Kúszni, mászniuk kell előttük. 아 진짜로. Ez tényleg így van. 고개도 밑에 쳐박아야 돼 이렇게. És tényleg ugye a fejüket is le kell, hogy hajtsák. 그 문에서부터 문 딱 열고 기어서. Már az ajtótól ugye le kell, hogy boruljanak. 그래가지고 그 왕 앞에 이제 앉아 있으면 한 5m 그 앞에까지 기어서 딱. És kb. Ugye 5 méter távolságig oda sétálnak. 딱 멈춰야 돼요. És akkor meg kell állniuk. 만약에 그거 들어가면 죽어요. És ugye ha tovább lép az ő határán belül, akkor ugye akár ugye halálbüntetés is jár.
언제 좀 더 들어갈 수 있느냐? Mikor tud egy kicsit beljebb menni? 왕이 좀 더 가까이 와라. Amikor király azt mondja, jó, gyere közelebb. 그러면 갈 수 있어요. Akkor tudnak menni. 절대로 그 이상 넘어가면 안 De 돼. azon kívül már nem lehet. 그것도 키워서 Azon 가야 돼. belül. 그리고 왕이 강에 고개 들어라. Azt mondja, emeld fel a fejed. 그때 고개를 들 수 Csak 있어요. akkor tudsz felemelni. 왕이 고개 들어 소리 안 했는데 Ha azt mondta, hogy nem emelt fel, 궁금해가지고 csak annyira kíváncsi, hogy hogyan néz ki, 고개를 들어 쳐다보면 kicsit így felnéz rá, 그냥 바로 죽어요. akkor rögtön halál. 지금 이 땅에 존재하는 왕도 그래요. Szóval az itt lévő, ugye ezen a földön élő ugye királyoknál is így van. 근데 지금 하나님이에요. De itt most Istenről van szó. 만왕의 왕. A királyok királya. 전능하신 창조주. Mindenható teremtő Isten. 근데 그래서 가요? De sétálva akar bemenni oda? 하나님 잘 있어요. Ja, Istenem, jó napot! 친구입니까? Barátok? 하나님이 그걸 허락해 주니까 가능한 거지. Ez csak azért lehetséges, mert Isten megengedte. 자녀로 삼아 주시니까 가능한 Azért, mert 거지. tényleg minket gyermekként tart, 그냥으로는 어림도 없어요. de csak úgy nem. 법으로는. Ha törvény szerint nézzük, akkor ez lehetetlen lenne. 자, 그래서 하나님이 딱 모세나 아브라함을 처음 만나셨어요. Ezért, amikor ugye Isten Mózessel és Ábrámmal először találkozott, 그때 뭐라고 했습니까? akkor mit mondott? 네가 선 땅은 거룩한 것이다. Az a hely, ahol állsz, szent hely. 왜? Miért? 내가 있으니까. Mert én vagyok itt. 거룩한 것이야. Ez akkor szent hely. 그래서 뭘 요구합니까? Ezért mit kér? 신을 벗어라. Hogy vedd le a sarudat. 그걸 뭘 의미하는 줄 압니까? Ezt tudják, hogy mit jelent? 사람이 신을 언제 씻습니까? A 언제 cipőt 신죠? az mikor veszik fel az emberek? 언제 신죠? Mikor veszik fel? 그렇죠. Így van. 자, 신을 신는다는 거는 밖에 나가겠다 소리죠. Az, hogy felveszi a saruját, az azt jelenti, hogy ki akar menni. 벗고 있던 신을 신는다는 건 Ami ugye le volt véve az ábájáról, 아니 벗고 있던 신을 내가 다시 지금 신는다는 és 건 aztán az, hogy újra felvegye azt, 그럼 뭘 의미합니까? az mit jelent? 내가 밖에 나가겠다는 Az azt 소리죠. jelenti, hogy ki fogok menni. 아니면 뭐 일을 하겠다는 Vagy 소리죠. dolgozni megy. 그 신고 있던 신을 벗는다는 거. És az, hogy leveszi a saruját, ami rajta volt, 그걸 뭐 말합니까? ez mit jelent? 쉬겠다는 소리예요. Az, hogy pihenni fog már. 이제 집에 들어왔다는 Már 소리. ugye visszajött haza. 우리가 막 신고 신발 신고 들어갔다가 언제 모든 사람이 신을 벗습니까? Ugye mindenki mikor veszi le a cipőjét, amikor ugye munka után? 언제? Mikor veszi le? 침대에 자러 들어갈 때. Amikor már ugye az ágyba szeretnénk menni. 그때 신을 다 벗어. Akkor mindenki leveszi, ami rajta van. 진짜 제대로 쉬려면. Hogyha igazán rendesen akar pihenni, 잠깐 누웠다 일어날 때는 신발 안 벗어줄 수 있지만. lehet akár csak ledől, aztán akkor annyira nem veszi le. 근데 내가 진짜 제대로 잘라 하면. De amikor már tényleg hozzááll, hogy most már rendesen pihenjen, 다 신발 벗죠. akkor mindenki leveszi a papucsát vagy a cipőjét. 자, 벗고 침대에 들어간다. És úgy megy fel az ágyra. 신을 벗는다는 거 뭘 의미하냐? Az, hogy leveszi a cipőt, az mit jelent? 내가 내 일하는 걸 멈추는 거예요. Az én munkámat most megszüntetem. 내려놓는 거예요. Leteszem. 하나님 신을 벗으라는 거예요. És az, hogy Isten azt mondja, vedd le a sarudat. 네 행위, 네 옳음, 네 의 다 내려놔. A te igazságodat, a te munkádat, a te mindenedet tedd le. 내 앞에서 그거 다 버려. Én előttem az mind tedd le. 그냥 벌거벗은 채로 와. És csak csupaszon gyere be. 왜? Miért? 하나님 거룩하십니다. Mert Isten szent. 우리가 하나님 앞에 하나님 제가 뭐 이렇습니다. 내가 이런 거 했습니다. 누가 그런 말 할 수 있어요? Hogy Isten előtt, ja Istenem, én ezt tettem, azt tettem, ki tudna Isten előtt ezt mondani? 누가 그런 말 합니까? Ki tudna ilyet mondani Isten előtt? 그런 말 한다는 것 자체가 하나님을 모르는 Már 거예요. maga az, hogy ilyeneket mond, nem ismeri Istent. 그래서 우리가 하나님 앞에 가서 하나님 내가 이거 했으면 저거 그런 말 할 생각을 하지 마세요. Szóval így, de is gondolkodj, amikor Isten elé mennek, ja Istenem, én ezt tettem, azt tettem. 하나님 가장 싫어하는 소리예요. Ezt utálja legjobban. 하나님이 듣고 싶어하는 건 뭔지 아세요? Mert mi az, amit Isten szeretne hallani? 하나님이 나를 위해서 무슨 일을 Hogy 하셨는지 Isten mit tett érettem. 그거 듣고 싶어요. Ezt akarja hallani. 하나님 저를 위해서 예수님을 보내. Istenem, én értem, Jézus küldted. 그 예수님이 저를 위해서 십자가에 죽으셨어요. És az a Jézus meghalt én értem. 그 예수님이 저를
az én bűnömért. 어렵게 만들었어요. És ő tett engem igazzá. 그 예수님이 저를 거룩하게 Az 만들었어요. a Jézus tett engem szenté. 하나님이 제가 그때 일에 어려울 때 저는 낙심하고 절망했을 때 하나님이 저에게 이렇게 일해 주셨어요. És amikor én ilyen keserűségben szenvedtem, Isten ilyen kegyelmet adtál nekem. 내가 강야에서 쓰러졌을 때 Amikor pusztában elestem, 하나님 그때 저를 이렇게 도우셨어요. akkor Istenem, te így segítettél 하나님 저를 nekem. 이렇게 인도해 주셨어요. Istenem, így vezettél engem. 하나님 듣고 싶은 이야기. Amit ti szeretne hallani, ez az. 하나님이 무슨 일을 하셨는지. Hogy Isten mit tett. 여러분 복음에는 하나님의 의가 나타난대죠. Az evangéliumban Isten igazsága jelenik. 하나님의 의만 나타. 정확하게 말 하나님의 의만 나타나. Pontosítva, csak Isten igazsága jelenik meg. 그 하나님의 의가 바로 예수님입니다. És az nem más, mint Jézus. 하나님의 의. Isten igazsága. 그게 예수님입니다. Az maga Jézus. 정확하게 말하면 Pontosabban, 예수님이 하신 일. az, amit Jézus tett. 그게 하나님의 의예요. Az Isten igazsága. 그래서 우리가 복음이라고 하면 자 우리가 이 성경에 사복음이 있잖아요. Ezért, hogy evangéliumról beszélünk, akkor van 4 evangélium a Máté, Bibliában. Máté, Máté, Márk, János, Lukács. 왜 복음이라고 하는지 압니까? Tudják, hogy miért mondjuk azt, hogy evangélium? 복음이 되려면 Mert ugye evangélium akar ugye beteljesedni. 그게 반드시 예수님의 탄생이 나와야 돼요. Jézus születésének kell, hogy megtörténjen. 예수님의 죽음이 나와야 Halála, 돼요. 예수님의 부활이 나와야 돼요. feltámadása. 그게 반드시 있어야 돼요. És ugye ennek kell bizonyára megtörténnie. 그게 없으면 복음이 아니에요. Ha ez nincsen meg, akkor nem evangélium. 자, 우리가 뭐 바울의 서신서라든가 Ugye a Pálnak a levele, 뭐 베드로 전서 베드로 vagy a 서신서라든가 Péternek a levele, 뭐 vagy az 사도행전이라든가 apostolok cselekedetei. 그 성경 전체가 예수님에 대해서 이야기해요. Ugye mindaz a Biblia Jézusról szól, 예수님 말씀하셨잖아요. mert Jézus beszél. 성경은 나에 대해서 Hogy 이야기해요. a Jézus azt mondja, hogy a Biblia rólam szól. 어제 일하시 롤론 Az 되시고. írás ugye rólam beszél. 자, 성경이 그냥 예수님에 대한 이야기예요. Szóval a Biblia magáról Jézusról szól, 그러니까 마르틴 루터가 그랬거든요. ezért a Martin Luther is azt mondja, 자, 이 성경을 짜봐라. hogy ezt a Bibliát, hogyha kifacsarjátok, 그 뭐가 나오는지 아냐? tudjátok, hogy mi jön ki? 예수님의 피가 나올 거예요. Jézus vére fog kijönni. 예수님에 대한 이야기란 말이에요. Mert azt jelenti, hogy Jézusról szól. 그래도 마르틴 루터 그렇게 이야기했어요. Ezért Martin Luther azt 이 mondja, 성경을 쫙 짜면 hogyha ha kifacsarjátok ezt a Bibliát, 예수님 피가 나온대요. Jézus vére fog kifolyni. 근데 그 물론 뭐 짠다 이거 짠다고 나온 게 아니게 알죠 무슨 Ugye 뜻인지. az értelmét értitek, hogy miről szól, ugye az értelme. 네. 모든 성경은 예수님에 대한 이야기. Minden Biblia, ugye a Biblia része Jézusról szól. 사도행전도 예수님에 대한 이야기. Apostolok cselekedet és Jézusról szól. 바울의 모든 서신서가 다 예수님에 대한 이야기. Pálnak a minden levele Jézusról szól. 근데 왜 복음이라는 단어를 안 씁니까? De miért nem használja az evangélium szót? 예수님에 대해서 이야기하지만 Igaz, hogy Jézusról szól, 뭐 사도행전이나 바울의 서신서에는 az apostolok cselekedet vagy a Pál levelében, 예수님의 죽음, Jézus halála, 예수님 탄생, Jézus születése, 예수님의 죽음, halála, 예수님의 부활. és a 그 세 feltámadása. 가지를 정확하게 이야기하지 않는단 말이에요. Erről pontosan nem ír arról. 그래서 복음서가 아닌 거예요. Ezért nem evangélium van 그냥 utána. 빨 레벨레가 되는 Csak 거예요. Pál levele. 근데 마태, 마가, 누가, De 요한에는 Máté, Márk, Lukás, Jánosban, 읽어보세요. ha elolvassák, 그 네 개 책에는 mindaz a 4 könyvben, 예수님 탄생, Jézus születése, 예수님 죽음, halála, 부활. feltámadása. 이거를 다 이야기하고 있어요. Van benne. 어떻게 탄생하셨고, Hogyan született, 어떻게 죽으셨고, hogyan halt meg, 어떻게 és 부활했는지 hogyan 그걸 feltámadott. 이야기하고 있단 말이에요. Erről szól. 그래야 복음이에요. Mert akkor csak evangélium. 그러니까 복음에는 Ezért az evangéliumban 반드시 예수님의 탄생, 죽음, 부활이 나타난다는 겁니다. feltétlenül ugye Jézus születése, halála, feltámadása benne van. 그것만 나타나야 돼요. És csak annak kell, hogy megjelenjen. 다시 말하면 그게 하나님의 의란 말이에요. Vagyis ez maga Istennek az igazsága. 예수님 왜 탄생했습니까? Isten miért született? 아들을 낳은 이름을 예수라 하라. Szül fiat és nevez annak Jézusnak. 이는 저가 자기 백성을 저희 죄에서 구원할 자십니다. Mert ő szabadítja meg annak népét annak bűneiből. 자, 죄에서 자기 백성을 저희 죄에서 구원하려고 탄생했단 말이에요. Azért született, hogy az ő népét megszabadítsa annak bűneiből. 이게 탄생의 의미예요. Ez a születésnek az oka. 이게 하나님의 의예요. És ez Isten igazsága is. 하나님이 인간들을 죄에서 구원해서 의인 만들려고 하는 Mert 거예요. Isten az embert, a népet ugye a bűnből meg akarja szabadítani, hogy igazak legyenek. 그래서 예수님이 탄생했단 말이에요. Ezért született meg Jézus. 이게 하나님의 의. Ez Isten igazsága. 예수님 왜 죽으셨죠? Jézus miért halt meg? 피 흘림이 없으면 사함이 없으니까. Mert vérontás nélkül nincsen bűnbocsánat. 그래서 예수님 죽으신 거예요. És ezért halt meg Jézus. 피를 흘렸어. Azért, hogy vért ontva 우리 죄를 씻으려고. a mi bűnünket eltörölje.
자, 이게 복음이에요. Ez az evangélium. 왜 부활하셨죠? Miért támadott fel? 우리를 어렵게 하시려고. Azért, hogy minket megigazítson. 우리의 죄를 위해서 우리의 죄 때문에 예수님이 죽으셨고 A mi bűnük miatt meghalt, 우리를 어렵게 하시려고 부활했다. a mi igazságunkért feltámadott. 그래서 예수님 부활하신 거예요. És ezért támadott fel. 이게 하나님의 의예요. Ez Isten igazsága. 탄생, Születése, 죽음, halála, 부활. feltámadása. 왜 했습니까? Miért tette ezeket? 우리를 죄에서 구원하시고 Hogy minket a bűnből megszabadítson. 의인 만드시려고. Hogy minket igaz emberekké tegyen. 죄인에서 의인 만드시려고. Hogy bűnösből igaz emberekké tegyen. 이게 거듭나는 거예요. Ez az újjászületés. 죄인이 의인 되는 거. Az, hogy egy bűnös ember igaz emberré lesz. 담배 피고 술 마시던 놈이 담배 끊고 술 안 마시면 뭐 그게 거듭나는 겁니까? Az, hogy most aki cigarettázott meg, ugye ivott, és hirtelen másnap ugye nem cigarettázik meg, nem alkoholizik, az igaz ember. 이게 거듭나는 겁니까? És ez az újjászületés. 그건 불교 믿어도 돼요. Az, akkor hihető egyébként a Butában is akár. 그래도 불교 믿어도 담배 끊고 술 끊을 수 있어요. Akik Butában néznek, ők is meg le tudnak szokni az alkoholról és a cigarettáról. 예? 그냥 무슬람 믿어도 돼요. Meg ugye a muszlimba is hihetnek akár. 담배 끊고 술 끊을 수 있어요. Akkor is ilyen le tudnak szokni a cigarettáról, meg az alkoholról. 불교 믿어도 죽을 병 난 사람도 많아요. Nagyon sokan vannak, akik a Buddhában hisznek, és ugye ők is a valami betegségből meggyógyultak. 한국에서. Kóreában. 뭐 담배 끊고 술 끊으려고, 뭐 죽을 병 나서려고, 뭐 삶 바꾸려고. 그래서 예수님이 오신 거 아니에요. 그래서 예수님 믿어야 되는 게 아니에요. Nem azért jött le Jézus, meg nem azért kell hinni Jézusban, hogy azért, hogy a halálbetegségből megszabaduljon, meg hogy rendetlen életről rendes életre kerüljön, meg ilyen rossz dolgokról, jó dolgokra szokjon hozzá. 그거 아니에요. Nem ilyenek miatt. 예수님만 할 수 있는 거. Hanem amit csak Jézus tud megtenni. 뭡니까? Mi az? 죄인을 의인 만드는. Hogy bűnösből igaz emberré tegyen. 그건 예수님만 할 수. Azt csak Jézus tudja megtenni. 아무도 못. Senki más nem. 왜? Miért? 아담으로 말하면 모든 인간이 죄인으로 태어났다. Mert Ádám által minden ember beszületett. 아브라함도 죄인으로. Ábrahám is. 노아도 죄인. Noé is. 모세도 죄인. Mózes is. 다 죄인이에요. Mindenki. 근데 어떻게 그런 사람이 다른 사람을 죄인에서 의인 만들어줘? De ilyen ember hogyan tud bűnös emberből igaz emberré tenni? 못해요. Nem tud. 예수님만 할 수. Csak Jézus tudja megtenni. 예수님은 성령으로 태어났다. Mert Isten Szentlélek által született. 아담의 자손이 아니에요. Ő nem Ádámnak az utódja. 예수님만 죄인을 의인 만들어. Csak Jézus tudja az bűnös embert igaz emberré tenni. 그래서 예수님으로 거듭날 수 És 있는. ezért tud Jézus által igaz emberré válni. 그 사람만 천국 가는 거예요. És csak az az ember tud mennyországba jutni. 거듭나야 천국 간다 했거든. Azt mondja, mert újjászületés, aki újjászületett ember csak azt tud bemenni a mennyek országába. Ha nem született újjá, nem tud bemenni a mennyek országába. 그건 예수님만 할 수 있단 말이에요. Ezt csak Jézus tudja megtenni ezért. 이게 하나님의 의예요. És ez Isten igazsága. 그것만 이야기하는 게 복음이에요. És aki csak erről szól és erről beszél, az az evangélium. 근데 다른 복음 뭐예요? Mi a más evangélium? 예수님 이야기하고 Jézus beszél, 너도 열심히 해야 되고. de azért neked is kell tenned. 그래 천국 가고. Akkor tudsz csak mennyországba jutni. 그래 복 받고. És úgy tudsz áldást kapni. 이게 다른 복음. Ez a más evangélium. 예수님만 나타나는 게 아니고 Nem csak Jézus jelenik meg, 하나님의 의만 나타나는 게 nem 아니고 csak Isten igazsága jelenik meg, 인간의 의도 같이 나타나는 거예요. ember igazsága együtt jelenik meg. 이게 다른 복음. Ez a más evangélium. 이게 거짓 복음이란 말이에요. Ez a hamis evangélium. 이게 떡 굽는 가는장의 꿈이란 말입니다. Ez ugye a sütőmesternek az álma is. 거기는 흰떡 세 강죽만 있는 게 아니고 Mert ott nem csak az a fehér 3 kenyér van, 페일 하는 꼴라죠. kalács van, 거기는 바로를 위해서 구운 그 수대민이 있었단 말이에요. hanem ott volt az a sütemény is, amért a fáraóért ő maga készített. 그게 그 흰떡 세 강줄이 Az a 3 fehér kalács. 그게 예수님이잖아. Az Jézus. 그 예수님의 그림자. Az Jézusnak a jelképe. 그건 원래 있었어요. Az eredetileg ott volt. 꿈에 보니까 자기 머리 위에 그 흰떡 세 강주가 있었어요. Ahogyan álmodott, már ott volt a fején az a 3 fehér kalács. 그리고 그 위에 자기 떡 굽는 가정이 바로를 위해서 구운 그 과자가 있다고 그랬어요. És a fölött pedig volt az ő sütőmester által készített sütemény. 그렇게 성경 이야기하고 Így szól a Biblia. 그게 예수님하고 인간의 의하고 하나님하고 인간의 의가 섞은 거예요. Ez az, amikor Isten igazsága és az ember igazsága összekeveredett. 결과가 뭡니까? Mi volt annak az eredménye? 사망. Halál.
술 맡은 가느냐? A pohárnokmester 그냥 포도주. csak maga a bor. 포도나무에서 짠 포도즙. Csak az a lé, ami a szőlő fából kifacsart. 포도나무가 뭡니까? Mi a szőlőfa? 그 예수님이지. Az maga Jézus. 내가 참 포도나무다. Én vagyok az igaz szőlőfa. 네, 그 예수님의 그림자란 말이야. Az maga Jézusnak a jelképe. 그 예수님 그 포도나무가 짠 즙. És az a Jézusból kifacsart ugye szőlőlé, 예수님의 보혈. ugye az a Jézusnak a vére. 그것만 들고 가는 거예요. És csak azt viszi elé. 결과가 뭡니까? Mi annak az eredménye? 생명. Élet. Bemaradás. 하나님은 하나님의 것만 받아. Isten csak az Istenét fogadja. 가이사의 것은 가이사의. Ami a császári, az császárnak. 하나님의 것은 Ami 하나님. Isteni, az Istennek. 하나님은 하나님의 것만 받아. Isten csak az Istenét fogadja. 인간의 것 안 받아요. Az emberét nem fogadja. 하나님은 하나님의 의만 받아요. Isten csak az Isten igazságát fogadja. 인간의 의 안 받아요. Az ember igazságát nem fogadja. 같이 가면 그냥 사망. Ha együtt megy, ez így együtt, halál. 그게 다른 복음이에요. Ez a más evangélium. 바울은 다른 복음이 없다 그랬어요. Pál azt mondja, hogy nincsen más evangélium. 자, 그런데 여기 보면 De itt, 자, 이 복음에는 하나님의 의가 나타나. az evangéliumban megjelenik Isten 자, igazsága. 그리고 뭐라고 했습니까? És azok után mit mond? 히트별 히트별이라 했죠. Azok után azt mondja, hitből hitbe. 자, 복음 안에 있는 하나님의 의. Ugye az evangéliumban lévő Isten igazsága, 그걸 믿는 거예요. és abban hiszünk. 그러면 어떻게 됩니까? Akkor mi lesz? 그러면 자, 아, 예수님이 나를 위해서 태어나셨구나. Ja, Jézus én értem született, 예수님이 나를 위해서 én 죽으셨구나. értem halt meg, 예수님이 나를 위해서 부활하셨구나. támadott fel, én értem. 그럼 내가 죄가 없네. Akkor nekem nincsen bűnöm. 내가 어렵네. Akkor én igaz vagyok. 내가 거룩하네. Akkor én szent vagyok. 이걸 믿는 거예요. Ebben hiszünk. 예수님이 하신 일을 믿는다고. Amit Jézus tett. 그게 예수님 믿는 거예요. Ez a Jézusba való hit. 내가 한 걸 믿는 게 아니고 Nem abban hiszek, amit én tettem. 난 뭐 했어요? Én mit tettem? 참 죄만 지었지. Én csak vétkeztem. 왜? Miért? 죄인으로 태어났으니까. Mert bűnben születtem. 하나님 보실 때 나는 죄만 짓는 거예요. Mert Isten szemében csak én olyan ember vagyok, aki vétkezik. 만약 하나님 그러니까 그 마태복음 7장에 나오잖아요. Ezért a Máté 7-ben is szerepel. 주여 주여 주의 이름으로 우리가 선지자 노래를 Uram, Uram, a te nevedben profélkált. 주의 이름으로 기주 쫓아냈습니다. És ugye a te nevedben szellemeket is űztünk. 주의 이름으로 많은 권능했습니다. És ugye te nevedben nagyon sok mindent tettünk. 그럼 하나님 뭐라 하십니까? Isten mit mondod? 난 너 도무지 몰라. Nem ismerlek titeket. 난 너를 도무지 몰라. Nem ismerlek titeket. 행악을 행한 자, 악을 행한 자, 나의 떠나가라 했어요. Ugye távozatok el, ti gonosztevők. 악을 행했다 그랬어. Azt mondja, ti gonoszt tevők. 그들은 뭐라고 이야기했는데? Ők mit mondtak? 하나님 위해서 뭘 많이 했다고 그랬는데. Pedig ő azt mondják, hogy Istenért nagyon sok mindent tettek. 하나님은 악이라고 De 이야기하잖아요. ők azt mondja, de Isten azt mondja, ez 왜요? gonoszság. Miért? 그건 하나님의 의가 아니었단 말이에요. Mert az nem Isten igazsága volt. 인간의 의였단 말이에요. Az ember igazsága volt. 하나님은 하나도 안 받으셨단 Isten 말이에요. egyáltalán nem fogadja el az. 다 내쫓아버렸단 말이에요. Mindent előzött. 안 받아요. Nem fogadja. 인간의 의는 안 받아요. Ember igazságát nem fogadja. 하나님은 하나님의 의만 받아요. Isten csak az Isten igazságát fogadja. 그래서 여기 하나님의 의가 나타나고 Ezért itt jelenik meg Isten igazsága. 그걸 믿는 거예요. És ebben hiszünk. 아, 예수님이 나를 내 죄를 흰부터 이렇게 씻었구나. Ja, Jézus honnan fejbe törölte el az én bűnömet? 예수님 나를 어렵게 만들었구나. Isten engem igazá tett. 그걸 믿는 거예요. És ebben hiszünk. 그러면 그 의에 이르는 거예요. Akkor jutunk abba az igazságra. Arra az igazságra. 그 믿음으로. Azzal a hittel. 내 죄는 예수님이 씻고 Az én bűnömet Jézus eltörölte, 나를 예수님이 어렵게 만들어 놓고 és engem így igazá tett Jézus, 내가 막 내 죄를 위해서 뭘 하는 게 és 아니에요. nem én teszek valamit az én bűnömért. 내가 뭘 할 수 있어요? Mit tudnék tenni én? 예수님 말했잖아요. Jézus mondta, 사람은 할 수 hogy 없다고. az embernél lehetetlen. 사람은 할 수 없어요. Ember nem tudja. Nem tud 하나님만 tenni. 하시는 Csak 거예요. Isten tudja tenni azt. 그래서 예수님이 다 이루었고 És ezért Isten, ugye Jézus mindent elvégzett, 십자가도 다 이루었다 ugye 했잖아요. a kereszten mindent elvégzett. 다 이루었어요. Mindent. 그걸 믿는 거예요. És abban csak hiszünk. 그러면 우리가 그렇게 이루는 거예요. Akkor tudunk arra jutni. 마음으로 믿어 의에 이루고 Ugye szívvel, 시벤 희숭 20대 이거 사고보 이거 사고보 예? 로마서 예, 로마서 10장 10절에 나오잖아요. ugye Róma 10:10-be szerepel. 그래서 마음으로 예수님을 믿게 되면 하나님의 의에 이르게 돼 있단 Ha 말입니다. szívvel hiszünk Jézusban, akkor... 아니 이거 Ja, bocsánat. Hogy ja, igen. Szívvel hiszünk az igazságnak, akkor jutunk Isten igazságára. 로마 10장 10절 찾아요. Ugye Róma beliekhez 10:10-ben van. 자, 로마서 10장 10절.
Róma beliekhez 10. fejezet, 10. versem. 저 있네요. 자, 읽어. Ugye itt van, hogy mert szívvel hiszünk az igazságra, szájjal teszünk pedig vallás az 자, üdvösségre. 이렇게 이야기하고. Így szól. 자, 마음으로 믿어요. Mert ugye szívvel hiszünk, 그러면 의에 이렇게 돼 있다고. akkor az igazságra jutunk. 왜? 하나님의 의를 믿으니까. Miért? Mert Isten igazságában hiszünk. 그럼 의인이 된다 이 말이에요. Akkor igazakká válunk. 그리고 그걸 말하는 거예요. És azt mondjuk. 마음에 이루어진 걸 말한다고요. Azt mondjuk, ami már szívben megtörtént, 그걸 bekövetkezett. 말하는 거라고요. És azt mondani kell. 근데 사람들은 그걸 말하는 게 아니에요. De az emberek nem ezt mondják, 자기 원함을 말하죠. hanem az ő akaratát. 그리고 죄 용서해달라고 이야기해요. És aztán mondják, hogy bocsáss meg az én bűnömet. 왜? Miért? 아직 이러질 않았거든. Mert még nem tett, még szívvel nem hisz abban. Nem került. Nem jutott. Ja, igen, bocsánat, mert nem jutott az igazságra, bocsánat. 그럼 성경은 뭐라고 합니까? És a Biblia mit mond? 네가 왜 하나님의 의에 이르지 않은 줄 알아? Tudod, hogy miért nem jutott el Isten 네가 igazságára? 왜 의인이 아닌 줄 알아? Tudod, hogy miért nem vagy igaz ember? 네가 왜 죄인인 줄 알아? Tudod, hogy miért vagy még bűnös ember? 너는 성경적으로 나를 믿는 게 아니라. Mert nem te Biblia szerint hiszel bennem. 그게 문제예요. Mert te nem hiszel Biblia szerint bennem. Ez a probléma. 왜? 진리를 알지니 진리가 너를 자유케 합니다. Mert azt mondja, hogy ismerjétek meg az igazságot, meg az igazság tesz titeket szabadokká. 어디서 자유케 합니까? Honnan tesz minket szabadokká? 죄에서, A bűnből, 율법에서, a törvényből, 자기 자신에게서, ugye saját magából, 자기의 연약함, a saját gyengeségéből, 자기의 부족함, a saját hiányosságából, 자기의 단점. a saját hátrányaiból. 거기서 진리가 자유케 한다는 거예요. És az igazság tesz minket innen szabaddá. 내가 부족하지. Igen, hiányos 내 vagyok. 연약하지. Igen, gyenge 내 vagyok. 문제가 많지. Igen, nekem több problémáim van. 그래서 예수님이 필요한 거예요. Ezért van szükségem Jézusra. 그래서 예수님이 나에게 오신 거예요. Ezért jött hozzám Jézus. 그래서 예수님 나를 위해서 죽으신 거예요. Ezért halt meg Jézus életben. 그래서 예수님 나와 함께 하신 거예요. Ezért Jézus van velem együtt. 그래서 예수님 나를 위해서 일하실 거예요. Ezért fog Jézus munkálkodni 나는 életben. 예수님을 믿어. Én ebben a Jézusban hiszek. 그래서 예수님 때문에 죄가 없어. És ezért Jézus miatt nekem nincsen bűnöm. 예수님 때문에 내가 어려워. Jézus miatt vagyok én igaz ember. 예수님 때문에 내가 거룩해. Jézus miatt vagyok én szent. 이게 예수님을 믿는 거예요. Ez, aki hisz Jézusban. 이걸 하나님이 듣고 싶어 És ezt 하신다고. akarja hallani Isten. 이게 왜 믿음의 소리니까. Mert ez hit hangja. 하나님 제가 죄지었으면 내가 있습니다. Ja, 용서해 Istenem, 주십시오. vétkeztem, bocsáss meg. 그럼 예수님 뭐라 합니까? Isten akkor mit mond? 그럼 내가 왜 죽었냐? Akkor, és Jézus mit mond? Akkor miért haltam meg? 그럼 내가 왜 죽었냐? Én miért is haltam meg? 네가 죄 때문에 계속 괴로워하라고 내가 Én 죽었냐? azért haltam meg, te folyamatosan szenvedj a bűnben. 그럼 네가 그러면 네가 언제 안 짓노? 네가 그럼 죄를 언제 안 지을래? De te mikor nem vétkezel? 내가 볼 때 니 죽을 때가 죄 지을 건데. Te halálodig fogsz vétkezni. 그럼 니 죽을 때가 계속 나한테 늘 그럴 거야? Akkor te halálodig folyamatosan nekem fogsz bocsánatot 내가 니 죽을 때가 이걸 봐야 돼? és nekem halálomig ezt kell, hogy halljam és lássam? 그럼 니 언제 기뻐하고 언제 감사할래? Mikor fogsz örülni? Mikor fogsz hálát adni? 네가 뭐 잘할 때보다 못할 때가 더 많은데. Többször van, amikor hibázol, mint hogy jót tennél. 네가 나를 섬길 때보다 죄질 때가 더 많은데. Többször van, amikor vétkezel, mint hogy szolgálnál. 그럼 네가 nekem. 어떻게 범사에 감사할래? Hogyan tudsz te mindenkor hálát adni? 네가 언제 항상 기뻐할래? Mikor tudsz mindenkor örülni? 넌 불가능이야. Nálad lehetetlen. 그래서 내가 해야 되는 거야. Ezért nekem kell tennem, érted? Ezért nekem. 사람 할 수 없어. Mert embernél lehetetlen. 하나님 하는 거야. Csak Isten teszi azt. 그래서 내가 한 거잖아. Ezért tettem is én. 너 나 믿으라고. Ezért te csak higgy bennem. 그래서 오유는 믿음. 자, 다시 로마서 3장. Ezért ugye megint ugye visszamegyünk a Róma 3. 로마서 1장 17절. Ja, első fejezet 17. verse. 자. Róma első 17. The before one. 자, 히트벨 그랬잖아요. És ezért mondja hitből hitbe. 자, 이 하나님의 의를 믿음으로 Szóval az Isten igazságát hittel 그러면 그 믿음에 이른단 말입니다. hiszek, akkor kerülök a hitbe. 히트벨. Ugye hitből hitbe. 그래 되는 거예요. Így válunk. 하나님의 의를 믿는 거예요. Szóval Isten igazságában hiszünk. 예수님이 나를 어떻게 어렵게 Hogy 해놓았는지 Jézus engem hogyan tett igazzá. 그걸 내가 믿는 거예요. És én abban hiszek. 그럼 의인이 되는 거예요. Akkor leszek én igaz ember.
그게 믿음이에요. És az a hit. 하나님 그걸 믿음이라고 한다는 거예요. Isten azt mondja, hogy ez hit. 너는 나를 믿구나. Te hiszel én bennem, 너는 látom. 너를 안 믿고 Te nem magadban hiszel, 넌 나를 믿구나. hanem te bennem hiszel. 너는 네 행위를 믿는 게 Te nem a 아니고 te cselekedetben hiszel, 너는 내가 한 걸 믿구나. hanem te hiszel abban, amit én tettem éretted. 의다. Ez igazság. 예수님이 한 게 의예요. Az az igazság, amit Jézus tett. 인간이 한 건 다 Amit az ember tett, 악, az mind gonoszság. 그지. Az hamis. 인간은 의를 할 수 없어요. Mert az ember nem tud jót tenni. 그래서 바울이 뭐라 했습니까? Ezért Pál mit mondott? 사람 속에 선한 게 거하지 Hogy az 않는다. emberben nem lakozik jó. 거하지 않다 했잖아. Nem lakozik jó. 근데 어떻게 선을 합니까? Hogyan tudna jót tenni akkor? 인간은 하나님 앞에서 의를 행할 수 없어요. Az ember Isten előtt nem tud jót tenni. 사람 앞에서 하지. Csak az emberek előtt. 그러니까 사람 앞에서는 뭐 착하게 살아도 돼요. 착하게 행동해도 돼요. Igen, az emberek előtt éljen jól. 근데 하나님 앞에 그건 안 통한단 말이에요. De ez Isten előtt nem válik be. 인간의 선한 행위로 하나님 앞에 갈 생각 하지 말라는 Szóval ne 거예요. akarjon Isten előtt az emberi jósággal kimenni. 하나님 받지를 않으니까. Mert azt nem fogadja. 그 분명히 아셔야 돼요. És ezt pontosan tudni kell. 제가 그거 하나 보여드릴게요. Szeretnék ezt még egyet megmutatni. 자, 욥기에 보면 A Jobb könyvét nézzük meg. 자, 욥기 Jobb könyve 35편. 35. Jobb könyve 35. 자, 욥기 35편. 35. 자, 5절부터 5. versétől 8절까지 읽겠습니다. 8-ig. Tekints az égre, és lásd meg, és nézd meg a fellegeket, milyen magasan vannak feletted. Hogyha vétkezel, mit tehetsz ellene? Ha megsokasítod bűneidet, mit ártasz néki? Ha igaz vagy, mit adsz néki? Avagy mit kap a te kezedből? Az olyan embernek árt a te gonoszságod, mint te vagy, az igazságod az ilyen ember fiának használ. Itt ugye pontosan írja. 하나님이 인간의 의나 인간의 악을 어떻게 여기시는지. Hogy Isten az embernek az igazságát vagy a gonoszságát hogyan tekinti. 그대로 잘 나와 있죠. Itt pontosan leírja. 인간의 의는 인간한테 도움을 준다는 말입니다. Az ember igazsága csak az embernek ad valami segítséget, hasznot. 인간의 악은 Az embernek a gonoszsága 인간한테 해를 줄 뿐이란 거예요. az csak az embernek ad kárt és okoz kárt. 하나님하고는 아무 상관없다. De Istentől teljesen független. 여러분 하나님을 향해 돌을 한번 던져 보십시오. Próbáljanak meg Isten felé követ dobni. 하나님 맞습니까? Isten kap abból a kőből. 어디 지나갈 제일 놈이 맞지? Valaki szerencsétlen ember kap abból a kőből inkább. 하나님 맞냐고요? Az Isten kap abból a kőből. 하나님은 하나님의 것만 받아요. Isten csak Istenét fogadja. 여러분 그래서 내가 아까 이야기했잖아요. És ezért is mondtam, 하나님이 나를 위해서 뭘 하셨는지. hogy Isten mit tett érettem. 그것만 받아 하나님은. Csak azt fogadja Isten. 하나님이 저를 위해서 예수님을 보내줬습니다. Hogy én értem Jézus küldted. 그 예수님이 저희 죄를 다 씻었습니다. És az a Jézus eltörölte az én összes 그 bűnömet. 예수님이 저를 어렵게 했습니다. És ő igazát tett engem. Így van, így van. 그래 내가 했지. Így van, ezt én tettem, érted? 그리고 그 예수님이 저한테 이렇게 해주었습니다. És az a Jézus ezt tette velem. 그래. Így van. 그 예수님이 저한테 또 이렇게 했습니다. És az a Jézus megint ilyet tette. 그래. Így van. 근데 다른 사람, 자 너. De aztán jön a következő. 예, 제가 어릴 때부터 지금 하나님 위해서 제가 진짜 막 진짜 모든 걸 다 했어요. Kiskorom óta tényleg mindent tettem a Jézusért. 막 40일 금식 기도도 하고. 40 napos böjtölés. 제가 막 예배당도 짓고. Meg ugye építettem gyülekezeti épületet. 헌금도 많이 하고. Meg sokat adakoztam. 전도도 많이 하고. Sokat prédikáltam. 야 천사야. Angyalka. 쟤 지금 뭐라 하냐? Ő most miről beszél? 뭐 다른 거 없어? Nincs más? 아니 그런 쓸데없는 사람하고 제대로 된 거 없어? Nincs más, ami igazán fontos. 제가 또 막 가난한 사람 도와줄 거요. Ja igen, szegényeket is 그런 segítettem. 쓸데없는 소 하지 말고. Ne ilyenekről. 이해를 못 할 거야 아마. És akkor nem fogja megérteni. 지가 지금 뭐가 Hogy 잘못됐는지. most mi a helytelen most. 여러분 여기 예수님이 한 게 있어요. Mert van itt, amit Jézus tett. 여기 내가 한 게 있어요. És van itt, amit én tettem. 비교가 됩니까? Össze tudjuk hasonlítani? 비교가 돼요. Össze tudjuk hasonlítani azt? 자, 내가 한 게 10,000개가 있어요. Ugye, amit én tettem 10,000. 자, 예수님이 한 게 1개가 있어요. Így, amit Jézus tett, egy dolog van. 비교가 됩니까? Össze tudjuk hasonlítani? 그럼 내가 진짜 하나님한테 갔다며 És ugye én tényleg Isten elé mentem ki. 예수님이 한 게 1개라도 있으며 Ha van egy dolog, amit Jézus tett, tényleg egy dolog is, 뭐부터 이야기하겠습니까? mit mondanék legelőször?
예수님이 한 걸 이야기해요. Először, amit Jézus mondott. 제가 한 게 한 겁니까? Amit én tettem, az valamit cselek. 예수님이 하신 거 앞에 내가 한 건 다 쓰레기예요, 쓰레기. Amit Jézus előtt én tettem, az semmi. 그 쓰레기라고요. Az tényleg az semminek vehető, egy 세메트라고 세메트. szemét. 버려야 되는 거예요. Amit el kell dobni. 내가 한 건 다 버리고 Amit én tettem, azt mind el kell dobni. 예수님이 하신 것만 이야기하면 돼요. És amit Jézus tett, csak azt kell mondani. 내가 착하게 했는지 나쁘게 했는지 그건 관심 없어요, 하나님은. Az, hogy én jó dolgot tettem, én mit tettem, az nem is érdeklődik. 내가 막 악한 게 그것도 관심도 Meg az, hogy 없어요. én gonosz dolgot tettem, az arra se érdeklődik. 하나님 뭐 관심 있어요? Mire érdeklődik csak? 내 아들 예수가 너를 위해서 뭘 했냐? Az én fiam Jézus, te érted, mit tett? 그걸 이야기해. Azt mondjad. 하나님은 그것만 인정해요. Mert Jézus csak azt ismeri el. 하나님은 그것만 인정한다. Isten csak azt ismeri el. 하나님의 것만 받아요. Mert Isten csak az Istenét fogadja. 인간의 것 안 받아요. Ami az emberi, az nem 그럼 fogadja. 그거 정확하게 아셔야 És ezt 됩니다. pontosan tudniuk kell. 그거 모르면 하늘나라가 심판탑에서 이빨 갈 거예요. Mert hogyha ha ezt nem tudják, akkor tényleg az ítélet napján ugye nagyon fogcsikargatás lesz. 진짜예요. Ez tényleg így van. 왜 나는 했잖아 뭘. Mert én valamit tettem, 근데 하나님 인정 안 한다니까요. de Isten azt nem fogja elismerni. 예수님이 한 것만 인정해요. Csak azt, amit Jézus tett. 여러분 그걸 생각해야 돼요. És csak önök erre is kell, hogy 내 gondolkodjanak. 마음에 예수님이 해준 나를 위해서 해준 게 얼마나 있나. Mennyi van, amit Jézus én értem tett az én szívemben? 그게 많은 사람. Annak, akinek ez tele van, 부자예요. az nagyon gazdag ember. 하늘나라 가서. A mennyek országában. Igazán gazdag ember. 그래서 여러분 그걸 위해 살아야 돼요. És azért kell, hogy mi is itt éljünk. Azért kell élni. 그게 아무도 도둑질할 수 없는 재물이에요. Mert az egy olyan vagyon, aki senki nem tudja ellopni. 그걸 누가 도둑질해요? Az ki tudná ellopni azt? 그래서 예수님 그거 쌓아라 했잖아요. Ezért Jézus azt mondja, azt gyűjtsétek, azt a vagyon. 이 땅에다 쌓지 말고 Ide a földre, a te vagyonodat ne gyűjts, 하늘나라 쌓아놔. hanem a mennyek országába vagyonra gyűjts. 야, 이 땅에 쌓아놓은 건 다 없어질 거야. Amit itt gyűjtesz a földön, minden fog tűnni. 가지고 가도 못해. Nem is tudod elvinni magaddal. 근데 하늘나라에 쌓아놓는 몸으로 De az a vagyon, amit a mennyek országba gyűjtesz, 아무도 모르는 거야. senki nem tudja ellopni. 그거는 네가 하늘나라 가질 때 그대로 거기 Ha 있어. azt, amikor te viszed magaddal a mennybe, az úgy marad, úgy marad. 하나님 그걸로 사는 거야. És abból fogsz élni. 그래서 여러분 여기 이 땅에 살아 좀 만약에 좀 힘들고 어려워도 그거 너무 걱정하지 마시고 Ezért lehet, hogy a földön nem tudtak annyira jól élni, egy kis nehézség, nem kell aggódni. 금방 가요. Ez hamar elrepül ez az idő. 머리카 누나한테 물어보세요. Marika nének is kérdezzék meg. 지금 몇 살이세요? Most hány éves és Marika néni? 자, 76살이세요. Ugye 76 éves. 금방 갔죠? Egy pillantás volt, ugye az az élet? 금방 갔죠? Így van, nagyon hamar elrepül. 76년 금방 간다니까요. 76 év hamar elrepül. 자, 우리 어떨라죠? 어떨라? Attila, 몇 살이야? hány éves vagy? 자, 15살. 15 éves. 이야, 60년 차이네, 60년. Ugye 60 év különbség, 근데 금방 가요. de az hamar elmegy. 지금 막 엄청 다른 것 같죠? Most így azt mondjuk, hogy 60 év különbség, 금방 가요. de az hamar elmegy. 제가 55살인데 Most én 55 éves vagyok. 내가 언제 55살인지 모르겠어요. Én is csak csodálkozom, mikor lettem én 55 éves? 나도 지금 15살 같은데. Én is úgy gondolom, hogy még 15 éves vagyok szerintem. 야, 나도 저랬는데. Én is pedig ilyen voltam, nem rég. Nem olyan rég. 금방 간다니까. De hamar repül. 진짜 금방 가자. Tényleg hamar repül az idő. 여러분이 우리가 그 하나님을 좀 생각하면 좋겠고. Szóval jó lenne, hogyha a testvérek is arra az Istenre 마지막 gondolva, 한 절만 읽겠습니다. ezzel szeretném zárni az Isten tiszteletet. 자, 히브리서 한번 A 보겠습니다. zsidókhoz írt levél, 히브리서 zsidókhoz írt levél, 10장 10. fejezet, 히브리서 10장 zsidókhoz írt levél, 10. fejezet, 38절 39절 38-39. verset felolvasom. Az igaz pedig hitből él, és aki meghátrál, abban nem gyönyörködik a lelkem. De mi nem vagyunk meghátrálás emberei, hogy elveszünk, hanem hitéi, hogy életet nyerjünk. 자, 여기 보면 Ha itt nézzük, 자, 38절 39절 빨리 좀 깨아버지. please do fastly. 38 39 38-39. vers. 다음에 내가 문구 좀 줘야 되겠구나. 준비해라. 자, 예. 자,
38절, 39절을 보면 Ha megnézzük a 38-39. verset, 자, 여기 보면 ha itt nézzük, 자, 38절에 자, 여기. 38절에 자, 어제 이것을 빼도 히트볼 1 그렇게 했지요? itt van, hogy az igaz pedig hitből él. 이거 로마서 아까 1장 17절에 나온 거죠. Ez ugye Róma 1.17-ben is szerepelt. 같이 나오는 거잖아요. Ugye együtt. 이거는 더 이제 좀 정확하게 표현했죠. Itt egy kicsit pontosabban van kifejezve. 자, 의인만 믿음으로 산다는 거예요. Hogy csak igaz ember él hitből. 죄인은 A bűnös ember 믿음 못 살아요. nem tud hitből élni. 왜 성경이 그렇게 A 이야기하잖아요. Biblia mondja így. 왜? Miért? 믿음으로 의인 되기 때문에. Mert hitből lesz igaz ember. 그 사람만 계속 믿음으로 살 수 있다고. Az az ember tud tovább hitből élni. 근데 죄인은 De a bűnös ember, 하나님을 제대로 믿어본 적이 없다는 거예요. ugye nem tud pontosan Istenben hinni. 에드세레셈 히트 이시덴벤 아. 헤예센 이거자. 자, 그러기 때문에 죄인은 이미 하나님을 제대로 믿는 게 아니에요. Ezért a bűnös ember nem hisz pontosan, helyesen Istenben. 그러니까 죄인이지. Ezért továbbra is bűnös marad. 성경적으로 하나님을 정확하게 믿으면 Ha a Biblia szerint 정확히 믿으면 pontosan hisz Jézusban, 의인이 되게 돼 있어요. automatikusan igaz emberré válik. 실별 희순고 이거지 사고로 그랬잖아요. Mert így mond. 자, 하나님을 예수님을 마음으로 제대로 믿으면 의인이 되게 돼 있다고요. Mert ugye ha szívvel hiszünk az igazságnak, akkor igazságra is jut. 믿음으로 Hittel. 행위로는 아무도 의인이 못 돼요. Senki nem tud cselekedetből igaz emberré lenni. 에즈테시트 쌤 그랬잖아요. Azt mondja, egy test sem igazul meg. 왜 엘레 때 그랬습니다. Ő előtte. 때리비니 첼레케 때고 에즈테시트 쌤 이거줄 매고 왜 엘레 때? 로마서 3장에 그렇게 Ugye Róma 3-ban így szól. 한 명도 없단 말이에요. Nincs egy test sem. 그래서 믿음으로 되는 거예요. Ezért csak hitből történik meg ez. 그래서 믿음으로 의인된 사람이 És aki ugye hitből igaz emberré lett, 계속 믿음으로 사는 거예요. továbbra is hitből él. 그럼 그렇게 이야기하고 있잖아요. Így is írja. 이거지 빼기 히트볼 1이라는 거예요. 의인만 믿음으로 사는 Mert 거예요. az igaz ember, csak az igaz ember él hitből. 그리고 하나님은 그 의인이 믿음으로 사는 의인이 뒤로 물러가는 걸 기뻐하지 않는다. És nem örül Isten az az igaz ember, aki hitből igaz emberként, ugye, igen, Isten nem örül azért az az igaz ember, hogy meghátrál. 왜 뒤로 물러갑니까? Miért hátrál meg? 언제 뒤로 물러갑니까? Mikor hátrál meg? 하나님을 안 믿을 때, Amikor nem hisz Istenben. 나를 믿을 때, Amikor ő saját magában hisz. 내가 보는 걸 믿을 때, Amiben a látásomban. 내 생각을 믿을 Az 때, én gondolatomban. 그때 뒤로 물러가게. Akkor meghátrál. 하나님 그거 기뻐 안 한다고요. De Isten azért nem örül. 나는 네가 내 안 믿고 너 믿는 거 난 안 좋아해. Én nem örülök az, hogy te magadba hiszel, és nem én bennem. 나는 네가 보는 걸 믿는 거 나 안 좋아해. Nem szeretem azt, hogy te abban hiszel a te látásodban. 난 네가 네 생각 믿는 거 안 좋아해. Nem szeretem azt, hogy te a saját gondolatodban hiszel. 왜 네가 너를 믿지? Miért magadban hiszel? 나를 믿어야지. Bennem kell, hogy higgyél. 왜 네가 네 생각을 믿지? Miért a te gondolatodban hiszel? 내 말을 믿어야지. Az én beszédemben kell, hogy higgyél. 네 생각을 믿냐고. És miért a te gondolatodban? 네 생각은 거짓. A te gondolatod hamis, 내 말은 진리. hazug, az én beszédem pedig igazság. 그래서 육신의 생각은 사망인 거예요. Ezért ugye a test gondolata a halál. 영의 생각은 És a lélek 그게 gondolata, 하나님 말씀이에요. az pedig ugye az Isten beszéde. 영의 생각이 하나님 말씀이라고요. Vagyis a lélek, 릴레코 건달라 어저저 이 시대 배시대 이 시대 이게예. igen. 그래서 하나님 말씀 믿을 때 우리가 생명과 평안을 얻는 거예요. Ez az, amikor Isten igében hiszünk, akkor tudunk ugye nyugalmat és nyugalmat nyerni. 그래서 하나님 우리가 내 생각 믿고 내 보는 거 믿고 뒤로 물러가는 거 원해 기뻐하지 않는단 말이에요. Ezért nem akar és nem szereti azt, hogy az az ember, aki igaz ember, meghátrál. 네, 자기 생각을 믿고 자기 보는 걸 믿을 때가 된 거거든. Miért? Mert az csak abból van, hogy az ő gondolatában hisz. 그리고 39절에 말해요. És a 39-ben pedig az áll, 그다음 바로 39절. 39, 자, 우리는 뒤로 물러올 자가 아니라 és 그랬잖아. jött azt mondja, de mi nem vagyunk meghátrálás emberei. 그리고 우리가 뒤로 물러가면 우리는 예? 이게 뭐랬습니까?
뒤로 물러갈 때 우리 침륜에 빠지는 거죠. Mert hogyha ha meghátrálunk, akkor elveszünk. 왜요? Miért? 자기 생각 믿으니까. Mert a saját gondolatában hit. 그게 이제 이런 거잖아. 침륜에 빠지는 거잖아. És az elvesztés. 근데 하나님 우리 보고 뭐라 했습니까? De Isten nekünk mit mondott? 너는 믿음을 가진 자라. Te az az ember vagy, aki hit embere. 왜? 우리가 믿음으로 의인됐잖아요. Mert mi hitből lettünk igazakká. 우리가 믿음으로 하나님의 자녀가 됐잖아요. Ugye hitből lettünk Isten gyermekévé. 그러니까 우리는 이미 믿음을 가지고 있단 말이에요. Ezért nekünk már az a hit van. 그래서 그 히트볼 히트배인 거예요. Ezért van az, hogy hitből hitbe. 우리가 하나님을 믿는 믿음으로 우리 하나님의 자녀가 됐습니다. Szóval ugye Istenben való hittel lettünk Isten gyermekévé. 이제 하나님 우리가 함께 하신단 말이에요. Vagy Isten már velünk együtt van. 그 하나님으로 우리가 사는 거예요. És azzal az Istennel élünk együtt. 나로 사는 게 아니라 Nem én általam, 하나님으로 사는 거예요. hanem Isten által. 예수님으로 사는 거예요. Jézus által. 이미 하나님 우리를 그렇게 만들어 놨다. Már Isten minket ilyenné tett. 그래서 우리가 이걸 믿는 믿음으로 계속 사는 거예요. Ezért ebben való hittel tovább élünk. 그래서 우리가 내일부터 시작된 새로운 한 주도 그렇게 살 수 있으면 좋겠어요. Holnaptól kezdődő egy hétben is jó lenne, hogyha így tudnánk élni. 오늘 그 오늘 오전 말씀을 여러분 생각하시면서 Kérem, hogy a mai ugye, hallott igéről 각자 좀 자기 개인적으로 좀 잠깐 기도하는 시간. mindenki ugye magában röviden ugye imádkozzon. 오늘 말씀 앞에 여러분의 마음을 정하시는 그런 시간이 되길 바라고. Kívánom, hogy ezzel az igére gondolva így a szívüket így el tudják határozni. 하나님, 내가 지금까지는 내가 믿음으로 안 살았다 할지라도. És lehet, hogy ideig, hogy ha nem hittel is éltem. 하지만 하나님, 제가 계속해서 이렇게 믿음 없이 살고 싶.